Na, hello, sziasztok, üdvözöllek titeket egy újabb csodás, fantasztikus streamben, ahol Hogwarts Legacy-vel fogunk játszani, itt már nagyon régóta várok. Úgyhogy, mivel PC-s vagyok, beszoptam, 7 órakor kezdünk. Én azt hittem, ez az én hibám, hogy nem időben utána, hogy mint a Disney Plus, vagy bármelyik csoda cég, itt is normálisan délelőtt kijön a játék, és 6-kor el tudjuk kezdeni. Xbox-ra és PlayStation-ra, az új generációra már 3 órakor kijött a játék, úgyhogy el lehet kezdeni. Nálunk ez van, viszont úgy látom, hogy kicsit kevés a fény, úgyhogy mindjárt megpróbálok varázsolni. Nem biztos, hogy sikerül, hogy följebb rakom, és így jó. Szóval, amíg 7 órát elérjük, addig kitöltünk egy tesztet, meg beszélgetünk, nem tudom ki van itt, mi van itt, nagyon-nagyon sziasztok, örülök, hogyha itt vagytok, ha még nem, akkor várlak titeket szeretettel. 7 órakor indul a 9 és 3/4 vágányról a Roxfort Express. De nézzük addig a kijelzőt, ugye Wizarding World, be is rakom a linket ide, aki szeretné, töltse nyugodtan ki, vagy idegeskedve, ezt mindenkire rábízom. Szia Tomi, hello. Hát ez most nem Forma 1, de ezt nagyon vártam, meg majd lassan kéne Forma 1-ezni. Jó, akkor melyik házba kerülünk? A patronust és a... Gyorsan akartam mondani a nevét. A pálcát megcsináltam. Nézzük, melyik házat sorsolják ki nekünk. Nyilván játékban nem tudom, direkt semmit nem néztem meg róla. Nagyon nehéz volt elkerülni a buliteket. Cimborák is mondogatták, mi merre, hány óra. Meglátjuk, mi lesz. Amitől egy kicsit tartok, hogy van-e eldobott... Nincs. Jó, 0,1% az nem sok. Viszont ez nem nagyon akar betölteni. Én nem nagyon akarok betölteni. Töltsél már be, bazd meg. Hello! Szeretném megtudni, melyik házba megyek. Na! Csak. Dawn or dusk. Down. One of your housemates has cheated in Hogwarts exam by using a self-spelling quill. Önigéző penna. Now he has came top of the class in chance, beating you into second place. Professor Flitwick is suspicious of what happened. He draws you to one side after his lessons and asks you whether or not your classmates use a forbidden quill. Igen. Tell Professor Flitwick the truth. Flitwick, sorry. If your classmate is prepared to win by cheating, he deserves to be found out also as you are both in the same house. Igen. You would not wait to be asked to tell. Igen. Lie and say you don't know, but hope that somebody else tell Professor Flitwick that out to ask your classmate. So to tell your classmate that if he doesn't tell the truth, you will. Ezt választom, a classmate-et szembesítem. Choose a category to continue. Cats, toads, owls. Barangyon biztos nem lesz, macska se, legyen bagoly. If you were at Hogwarts, which pet? Brown owl. Igen. Na, én itt a Scratch owl és a... Ez nagyon jól néz ki. A troll has gone berserk in the headmaster's study at Hogwarts. It's all about to smash, crash, and tear several irreplaceable items and treasure. In which order would you rescue these objects from the troll? A nearly perfect cure for dragonpox. Student records going back as years. A mysterious handwritten book full of strange runes. Nagyjából ez reorder. Nem, ez jó volt. Így. Confirm order. Which of the following would you must like to study? Merpeople, kurva nem. Centaurs, werewolves, vampires, goblins, trolls, ghosts, vampires. Ez egyértelmű. The smooth, thick, richy purple drink that gives offer... Mi? Ja,
4 goblets are placed before you. Which would you choose to drink? The smooth, thick, richy purple drink that gives off a delicious smell of chocolate and plums. A mysterious black liquid that glamps like ink and gives off fumes that make you see strange visions. The foaming, frothing silvery liquid that sparkles as thought containing ground diamonds. The golden liquid bright that it hurts the eye and which makes sunspot dance all around. Én a feketét nézem a fura víziókkal. Okay. After you have died, what would you most like people to do when you hear your name? So stories about your adventures. Miss you, but smile. Think with admiration of your achievements. I don't care what people think of me after I'm dead. It's what they think of me. But, halljanak többet a kalandjaimról. Nyilván. White or black? Black. Hű, ennyi volt. Hát ez gyorsan eldőlt. Ready to make its decision. Continue. Na nézzük. Hova kerülünk? Merre kerülünk? És miért oda kerülünk? Na gyerünk. Kíváncsian várjuk a Wizarding World. Hello PNG, szia drágabban. Bruce comeback. Most mi? Nem áll. Nem tudom meg melyik házba kerülök. De most... Mi az anyád? Most az oldal döglődik, vagy annyian elkezdték használni? Hopp! Gryffindor. Nagyon jó. Megmondom őszintén, nem Gryffindorbe akartam kerülni. Nincs elő bajom. Share your house. Nem. Ellenben. Megnyitjuk ezt az oldalt. Mi a helyzet PNG, hogy vagyol? Az oldal egyébként, amit használok, hogyha érdekel, próbált kibetöm téged, annyira nem mozgat, de most már elvileg ezt tudom, nem tudom. Jó, van, mindegy, leszarom. Tehát, Gryffindor a házam. The sorting hat has spoken and you are not alone. Fellow Gryffindors have been sorted in the brave Hogwarts house today. A őv a patrónusom. Mi van, 13 perced? Igen, úgy tűnik. És na, hello. Pálcikával mi van? Nagyon beszart ez az oldal, gyerekek. Nagyon durva. Látszik, hogy most mindenki ezt nézi. Jó, magyaró fából készült 12,5 incses pálc. YouTube-ban, hello. Pálcát dobott ez az oldal. Még nem 13 percet van. Nem fél hétkor kezdődik, drága barátom. Még sajnos 42 perc van a kezdésig. Úgyhogy hát ez van. Gyűlik a Domestos tag. Mi a helyzet, skacok? Hogy vagytok? Tuba, neked is küldöm a linket, ha nem láttad volna. Itt a ping, és akkor hello. Hát igen, ez egy ilyen. Ide mindenkit beengedünk, és mindenkit szeretünk. Jó. Akkor Gryffindor dobott az oldal. Blizzard, Hazel, mit lehet pitchen? Play your patron, squeeze, knowledge, okay, make your own patrons lights. That's right into the life, bla bla bla. Ezek annyira nem mozgatnak. Nekem van 13 percem a dolgomig, utána csak csendes. Ja, értem. Ez teljesen érthető. Jó. Hát nekünk még van időnk, rápróbálunk. Hát ha bedobja. Nagyjából 5 percenként próbálgatom. Úgyhogy... Még ez egy gáz. Ez egyébként... Szerintem nagyon gáz, hogy a Xbox-on és PlayStation előbb engedték. Ez a játék még nem jelent meg. A hivatalos megjelenés napján oldódik fel zárolása, és válik játszhatóvá. Értem? Ma van ez a nap. Számomra. Mert Deluxe Edition-t vettem. Direkt megnéztem több helyen. Itt is megnéztem valahol. Ja, itt nem. De már itt megnéztem még az e-mailt is megnéztem. Itt van.
Hogwarts Legacy Deluxe Edition. Geci sok pénzé. Jó van. Úgyhogy addig várunk. De én ezt nem értem teljesen, mert hello. De, letölteni leengedte, azt már évfél után pár percre engedte, én reggel töltött, évfél után közvetlenül engedte. Én már letöltöttem mind a 70 vagy 80 giga, nem is tudom hirtelen mennyi helyet foglal, viszont 7 óráig valószínűleg nem oldja fel az árat, és itt van Dr. Roller barátom, aki szintén bele fogja vetni magát az élvezetek tárházába. Rollerkém, addig, hogyha gondolod, akkor mérd elő a tudásodat. Csapassad ezerre neki-e. Úgyhogy addig várunk, gondoltam dumálgatunk, megnézzük, mi lesz itt. 19.2-től a karakteremet megtaláljátok. Kurva nagyon. Ja, Istenem. Igen. Ez jó. Tehát egy igazi Azkaban szimulátor. Ja, Istenem. Jó kis dementorosat. Itt szólnátok, ha beraknánk valami háttérzenét addig. Hát engem aztán nagyon nem érdekel, hogy mit gondol erről az egészről a Twitch. De nem filmet. OST. Nem túl hangos? Nem, úgy látom, hogy jó. Jó van, hát addig, amíg várunk, addig várunk. Úgyhogy én nagyon bízom benne 19.02-kor nem az lesz, hogy így, ja, félreértettük, a PC-sek azok 10-én kezdhetnek, és csak a konzolosok kezdhettek. Mert nem tudom, róla vágod, de hogy Xboxosok és PS-esek 3 órától játszhatnak az. Sőt, egyébként nem is, mert nekik éjféltől. Tehát ők, amikor mi letölthetünk, megkezdhették. Hello, szia Björn, hello. Ez kritikán alulni. Ha te is belekezdesz, hadd irigykedjek. Ja, nekik az időzónákat igazított. Értem, akkor azért, mert hogy a konzolot nem viheted el bárhova a világon, és dughatod rá a netre, de a laptopodat azt igen, ezért rohagy meg, és alkalmazkodj te az amerikai időzónához. Ellenben, hogyha konzolos vagy, az csak kizárólag ott játszhatod, ahol megvetted, és ahol beregisztráltad, és akkor kurva anyád. Jó, értem. Hát ez viszont szerintem olyan trehányság, tehát én szerintem azért nem olyan kurva nagyon nehéz dolog egy GPS trackinget berakni, hogy oké, haver, eldöntheted, hogy engedélyezed-e, eldöntheted, hogy engedélyezed-e, ha engedélyezed, megnézzük, hol vagy IP alapján, nyilván VPN-nek kijátszhatunk, egyébként kellett volna venni VPN-t, mindegy, leszarom, ja, de akkor is ugyanakkor kezdem. Milyen szört? Nagy szört eresztettem, kérlek szépen. Hát kb. 2-3 hónap, van egy fél, augusztus óta, már hiszlek a british accentre. Szerintem augusztus óta neveztem. Ja. Na mindegy, kellett a GTA-sz legyen, mivel kapaszkodnék, hogy ideges vagyok. Barber, csak neked. Na mindegy, úgyhogy szerintem kritikánolni. Na azok mindegy kaphatna egy Adavakadevrát. Na mindegy, hát ez a mi problémánk PC-söké. De nem értem, hogy a konzolnál miért lehet megoldani, a PC-nél miért nem. Tehát nekem is a Steam-en régióhoz van igazítva. Tehát nem értem. Hogyha nekem régióhoz van igazítva a Steam, akkor az van. És most az Xbox-nál be van állítva a régió, az miért jobb? Ilyen nem is gondol, Jézusom. Tom Roll, de nem utána, gratulál.
Ez kurva jók. Milyen nevek, milyen nevek. Szia Skyfall, hello, Isten hozott. Ja Istenem, ez olyan, mint amikor GTA streamnél a legtöbb nézőjéként mindig akkor volt, amikor meghaltam. Mondjuk így belegondolva, mindig halott voltam GTA-ban, szinte akkor streameltem. Amióta nem streamelek, azóta egyszer nem haltam meg. Látok összefüggéseket, most így belegondoltam. Ja Istenem, jó van. Úgyhogy várjuk. Hát a Vendemet, ez a csoda oldal, ami mindig képtelen megjeleníteni. Úgyhogy töltsétek te is, hát ha nektek is szar az oldal, és nektek is akkor nem mutatja, hogy milyen pálcikátok lenne. Gyakorlatilag belőled nézem ki, hogy a kilelkör CD-jét tudod 0-es öltös öltözöl mindenkire. Ja. Köszönöm. Tehát ez csak Dr. Roller gondolod, hogy Azkaban töltelék lesz? Rólam el se tudod képzelni. Azért mert kis Gryffindorbe dobott ez a szar. Ja, ez a szép nap... Nem szép a nap, köcsög! Már átírtam céges jelszavamat. Cégen. Ami annyit jelent egyébként az Adabrakadabra, hogy szűnj meg létezni. Gyönyörű. Úgyhogy mától fogva Adabrakadabrát én csak Hakai-nak fogom mondani, hogy akkor egy kicsit japánosabb legyen, szerintem jó, mindegy, leszarom. Úgyhogy gyerekek, már csak fél óra, és nagyon-nagyon mérges leszek, hogyha lehúzom ezt is, meg ezt is lehúzom, ide klikkelek 2-t, és kiírja, hogy anyád. Mert akkor 33 perc múlva, akkor morcos leszek. Ami egyébként 33 perc jut eszembe, ajánlok nektek egy nagyon-nagyon jó videót, a Retro Shocknak a Battlestar Galactica bemutatóját, ami... Jaj, mi folyik ott gyöngyösen? Ami zseniális, és a 33 perc a Cylonok elleni ugrások megtervezésénél nagyon fontos idő volt, úgyhogy most pont annyi időnk van a játék kezdetéig, amennyi idő alatt ki tudjuk számolni azt, hogy ugorjunk, de a Cylonok még ne érjenek utol. Ez a videó oda baszott? Ez mi volt, Tuba? Elaludtál? Jó éjszakát kívánok. Milyen jó az a weboldal, nem gyerekek? De valami csodálatos. Fantörpikusan csodálatos. És ezt Tuba igen. Tubát senki se érti, még Tuba se érti Tubát. Ugye, Pali? A nevem Pali, betűzem, SZÖKE, Pali. Ekkor az a film is, te jó Isten. Sose tudom meg milyen pálcám, azt tudom, hogy mogyoró. Fa. Rrrr, azaz. A kardfogú tigris, a kardfogú kakkas, a kardfogú mamut, és a kardfogú giliszta. Jó, hát ezt az oldalt eltemettem. Úgyhogy amíg várunk, addig várunk. Azt nem tudom egyébként, hogy miért nem írják is sehogy Deluxe Edition, meg hogy ha elővásároltad, akkor érted, hogy ekkor jelenik meg, de figyelj haver, te már ekkor elkezdheted. De hát így full illogikátlan szerintem. Igen, jól mondtam. Tehát ez ilyen kiakasztó. Mert ha már itt tartunk, kérlek, meséld el, te melyik hídszet preferálod? A reklám helye. Nem látod, mi? Csillog. Na, én se látom. Egyébként én a bronz. Bronz hídsz a legjobb hídsz. Igen? Az azt jelent... Levendulás. Jézusom, miatt még nem is hallottam. Nekem ez a bronz azért tetszik, mert ennek ilyen cigi íze van. És abszolút levendulás, dementorosat. Ugye. Nem tudom, Skype fölmentél Noémi, aztán... Az, amit én szoktam szívni, lila-fekete doboz. Sky, mik kiderülnek. Ki fogom próbálni. Tudjátok mi a kedvencem? Vettem egy ilyen
nem híc, hanem ez egy dohánytartó, olyan, mint egy kávés, kólás doboz, és ha kinyitom, bá. És tök jó el van benne, és jól zárt, tehát nem jön ki még az illat se. Parancsok itt, felolvasom a stream elemencet, és csodálatos vagyok. Ugye milyen menő? Ugye? És várja, szöveget nem tudja el tudod elolvasni. Nyilván nem, ha kitakarom. Smoking time. Ez, faszom, bementem a kínaiba és ott volt. Rákeressek. Hát, imádom. Jó, tudom, Binget használok, mert Chrome-ot nem szeretem, mert úgy... Ja, itt is van, néme. Ilyen, csak nekem máshogy van a szöveg. Van ebből bőven. Tessék, mindjárt berakom. Elmúltam 18 éves. Nem támogatom a dohányzást, ezt most elmondom. Tessék, beraktam a linket. Mert R2D2 önmagában nem egy szemetes volt. Tessék, itt van. Vicces cél. Ja, ez csak kép. Ez egy kuka. Ja, R2D2 kuka. Zseni. Hol tart a tudomány? Beszarok. Ez jó, keep comments. Ez jobb, mint az enyém, bassz meg. Ja, ez az a oldal. Ugye feketét vennék. Ne, és úgy van, olyan doboza van, mint hogy... Hát ez kurva jó. Az oké, az igen, azt vágom, hogy a kocsinak a üdítőtartójába belemegy. Na, tessék, miket lehet itten találni. Jaj, akkor... Egységes hamutartónk lesz. Csodálatos. Csodálatos. Már megérte fölülni a streamet 2 hónap után. Kb. Szóval volt talán egy próbálkozás decemberben, de ez a Vodafos azért nem a legacélosabb internet. Mondjuk 11 000 forintért. Örülök, hogy légmentes. Ez is ilyen ledes. Mik vannak? Mindent is lehet kapni ezen a kurva interneten. Ki gondolta, nem? Azt nem mertem, mert ott tudtam, hogy beszélgetni fogunk, és ezt szerintem jobb, hogyha az köztünk marad, meg ott jó volt kiereszteni a gőzt, tehát az azért vagy be, amikor mi pamelezünk, az nem stream kompatibilis. Sok mindent lehet mondani, de hogy stream kompatibilis legyen, azt nem. Szóval... Szerintem mindenkinek a kedves édesanyja és az összes felmenője, meg egyéb testnedvek különböző permutációja előferdült. Ugye, kedves Tuba, ugye, kedves Sky. Egyébként nekem nincs. Jobb volt az új, ez jó volt. Istenem, gyerekek. A szövetség, az meg, jól összeálltatok, mint a 2 kicsi Lego. Na igen. Most nem tudom, hogy miért nem lehet itt valami ilyet, hogy átállítom, de szart se ér, mert nem az időmhöz igazodik. Ugye ez van. Ezek mennek meg a bárányfelhők. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a feliratozást. Csatlakoztás szörténység cirkuszához újra. Köszi. Ugye? Ura jók a hangjaim. Imádom. Tök jó az horror téma. Kéne egy kicsit több horror tolni. Egyébként azt tényleg kéne tolni. Mert került eszembe a Blair Witch-et, azt le is kéne tölteni, hogy majd azt folytatni kell.
Azt szerintem jön papának lesz a... Igen, Tomi? Lesz a kedvence, azt Halloweenkor élvezte, azt láttam. Mert tényleg a patkányos gecóst is folytatni kéne. Hű. Annyi ilyen offline game van, amit viszont bíranet, mert GTA-t ott stream nélkül is van 150-es pingem, meg 20 pluszos package-loztam GTA-nál. Úgyhogy azt nem merem. Szevasz, öreg Toni bácsi, hello. Várjuk a 7 órát, hogy indulhasson a csodálatos, a törpikus, háttéren látható Hogwarts Legacy. Viszont ezt a képet jó geci szarhelyre raktam, úgy látom. Jó, kitakarja saját magát. Így. Úgyhogy jó lesz. Miért kezd 7 óra? Azért képzeld el, mert én a Deluxe verziót vettem meg, mint kedves Dr. Roller barátom is. Megtudtam, hogy a Red Bull tud német reklámot nem ja, bocs. Most olvastam, hogy Roller viszont igen, német reklámok elkerüléséhez a legjobb dolog a feliratkozás. Szóval, 10-én jelenik meg a játék, aki elővette a Deluxe verziót, az 7-én, azaz ma már játszhat. A konzolosok éjfél óta, a PC-sek este 7-től. Csodálatos. Tehát ez egy ilyen felemelő érzés, hogy tehát veszed dolgokat, és ezeket összerakod, és beszapod ahhoz képest, akinek van egy ilyen ugyanúgy megvette és összerakott dolga, csak kevesebb pénzért megvette és összerakott dolga, ami irreleváns, nem is ez zavar. De mondjuk, hogyha én streamelésből élnék, és nem lennék nagy streamer, hanem ez a közepes, aki mondjuk szeretne azért időbe elkezdeni játszani, hogy nézői legyenek, az beszopja és versenyhátrányba kerül azzal szembe, aki konzolon tolja, mert hogy konzolon tolja, és ott képesek voltak időzónához igazítani a PC-vel szemben. Mert ugye a PC az bárhol lehet a világon, de a konzol, ahova leraktad, az ott marad. Erről híresek a konzolok. Tehát költözöl, a konzol marad. A falak meg a konzol. Ez a kettő. Minden más megy, az marad. Elmész külföldre, még soha nem hallottam olyat, és nem láttam olyan embert, aki Angliába költözött, és volt nála konzol, ami Magyarországra volt beregisztrálva. Hallottatok már ilyet? Mert én még nem. Nem. Ilyen nincs. Ez lehetetlen. Elképzelhetetlen. Valószerűtlen. Szinte már varázslatos lenne, hogy egy konzol mozogjon. Úgyhogy ezért kell megvárni a 7 órát. Én megmondom őszintén, tök azt hittem egészen, amíg kedves domestoztak barátaim Skyfall-tuba PNG föl nem hitták a figyelmet, hogy kurvára beszoptam. Úgyhogy én aztán 6-kor kezdhetek. De a játék nem fog. Úgyhogy gondoltam, addig dumálunk. Találtam egy tök jó weboldalt, azt megpróbáltam kitölteni, csak ő meg a weboldal úgy döntött, hogy ő megdöglik. De durván, mert be se tölt. Na, most már betölt. És nem tölt be. És nem csak... igen, hallottam. A nagy streamerek ugye már tegnap játszhattak vele, akik kaptak streamer kulcsot, meg nekik ugye a monatórium... Ja, ez is tetszett, hogy egy csomó ember kérdezte, hogy ő megveszi a Deluxe Edition-t, akkor ő streamelheti. Hogy 10-én jelenik meg a játék, bassz meg. Megvetted, megjelenik akkor, azt, hogy most neked előbb jelenik meg, onnantól kezdve nincs moratórium, nem kérhetnek rá moratóriumot. Na mindegy. És bízó veled, Tonikám? Tegnap pár jó üldözés. Aztékokkal tök összehaverkodtam, ott egy kedvencem, Pendegúz, nagyon nagy arca kis csávó. Imádom. Istenem. Na hát és a weboldal az tölt. Erőteljesen. Hopp, gyerekek, betöltött, és mindent elfelejtett. Ez egy új csoda. Most nem vagy bejelentkezve? De, alakul. Már egy dolog visszajött. Köszönöm, hogy minden infót földobtál.
Az volt a kedv, ott nagyon kiégtem, amikor 220 üldözök a keletén, és egyszer csak meg így, mondtam, ez mi. Szóltam meg, írtam a reportot, hogy megbasz, hogy íj, elnézzük, garázsban van. Hát mondom, jó, akkor én leadtam, Szoli. Viszlát. Azt nem értettem ott, mi történt. Ott szerintem minden, ami összeállhatott, összeállt. Meg azzal nekem sok ilyen parázs dolgom volt. Nem tűnt el a kocsi. Betranszponáló NPC az volt. Úgyhogy az jobb volt. Ja, hát a kocsi előtt volt a legjobb, amikor lezuhantam helikopterrel, és se a helikopter, se én nem sérültem meg. Így landolt magától, mert olyan volt, mint aki crashelnék, de nem crasheltem ki. Ja, az igen. Repülő Ford 105. Jó, tényleg. Az jó lenne. Jó, hát ezt a weboldalt ezt sose fogjuk megismerni. Szerettem volna megmutatni nektek, de hát nem fogom. Nem csak nekem. Ja, igen, szóval hogy írtad a diszkriminációs részre, meg a ráébredésre, hogy beszoktuk. Jó van, örülök, Google, nagyon-nagyon szépen tudsz alkotni. Úgyhogy hát addig beszélgetés van, just chatting, csak mondtam, már nem írom át a kategóriát, mert az csalás lenne. Mert kapja be a Hogwarts Legacy, hogy diszkriminált. Ennyi. Nem, egyébként. Egyébként jó lesz. Nagyon várom ezt a játékot, még 2021-ben. Szerintem akkor láttam róla az első ilyen képeket, videókat. Nem kell előbb átrakni, nehogy menjen rád a report. Egyen. Írjuk átírjuk. Végül is, miért ne írnám át, csak tudnom kéne, hol kéne átírni, mert persze raktam ezt a kurva dolgot. És nyilván szart nyitottam, meg gratulálok magamnak. Nyilván megtesz a stream információ, ez kell. Tessék, általános csövegésen vagyunk. De annyira általános az a csövegés, hogy hú. Tuba utoljára küldött? Nem néztem ezt azt tagot. Bezártam a Discordot. Éreztem már, hogy elszabadulnak az érzések és az indulatok. Ugye a görény sárkány az ott már elindultak a ASMR. Mi? Micsoda? Az nem? Hottebb stream lesz. Hottebb? Dehogy nem. Nem látod, hogy már rajtam van? Ez alatt nincs semmi, pont azért könnyebb legyen vetkőzni. Húzom, azt jó van. Igen. Nem tudom ki az, egy sárkányos házat választott, és így... Melyik háznak a címerében van sárkány? Kérdezte, mondta PNG, hogy nézett streamereket. Mi megállapítottuk, hogy görény ez a sárkány. Ja, azt csak láttam, nem néztem meg, hogy ez micsoda, csak hogy már megy a cancel culturing. De nem tudom, tehát így szélesebb beszéltek erről a témáról is, de... Sőt, róla erre még egy admin duty-ba volt egyszer egy nagy dumánk erről a cancel culture és egyéb modern culture-ökről. Nagyon-nagyon egy véleményen voltunk, szerintem, sok mindenben. De az a vélemény, ez a cancel culture, ez egy brutális dolog. Beküldünk Twitch fiókokat, ja, ami sérti a... Hogy hívják ott bárkinek az ízlését, és akkor voltak, hogy feljelentheted a Twitch fiókokat, és akkor aktivisták, akik regisztráltak az oldalra, elkezdenek oda kommentálni, vagy a Twitchnek küldenek petíciót. Jó, gyerekek, akkor nézzük meg, ez olyan, amit meg lehet osztani szerintetek? Twitchen. Jó, bezártam a Discordot. Nem biztos, hogy jó lesz, hogy ezt ott élnek meg. Na mindegy, most már.
Mindjárt csak. Nem akarok képet látni belőle. És itt nem kéne. Sérti? Akkor ezt most nem hoztam. A Twitch nem csinál semmit. Hát azért Darth Gamer-től megkérdezhetjük, hogy Twitch mit csinál, mert ő bukott egy Twitch oldalt már szépen itt az elmúlt időszakban. Ellenőrzi a weblap, hogy én követek-e olyan streamert, aki nyomja a játékot. Why? Meg hát reakció videó is lehet, és ha jól tudom, a reakció videónak az a lényege, hogy nézem és reagálok. Ez most... Ja, értem. Jaj. Jézusom, ez komoly... Jó, Istenem. Most tényleg ilyen emberek vannak? De mi a jó? Tehát... Alkonyatra miért nem csináltak ilyet? Aki alkonyat filmet néz, meg lájkolja, akkor azt is fel lehet jelenteni. Igen, tehát én azt hittem, hogy a boszorkányperek ideje lejárt. Á, nem, csak az egész, hogy hívják, vérfarkas cucca, mond már a alkonyatban, az annak a vallási metaforának a megjelenítése, amiben ő hisz a mormon vallás, ahol a homoszexualitás, engem aztán arról érdekel, kinek milyen a szexualitása, a homoszexualitás az nem egy identitás, hanem egy betegség, és ki lehet belőle gyógyítani az embereket, ha ki akarnak gyógyulni. És a vérfarkasság ennek a megtestesülése. Ez tök rendben van egyébként, hogy így nyomják az emberekbe. Igen, megy ezen a hiszti, magát a játékelőbb is bele akartak kakkantani. Atya ég, Jézus! Nem tudom, tehát ez most olyan, mint hogyha félre ne értésesség, abszolút nem tudom, de mondjuk az orosz-ukrán háborúnál, aki azt mondaná, hogy az oroszoknak van igaza, és ne vegyük meg a Stalker 2-t. Igen, csak nem a gondolatszabadság mekkája a sötét középkorról, azt gondolhattál, amit akarsz, csak beledöglöttél. Igen, végül is Galileót meg lehetne kérdezni, mi a véleménye erről. De jól, lenne egy időgépem, így visszamennék, 11 perc. Lenne egy időgépem, előbb mennék, játszanék, és utána mennék vissza, és megkérdezem Galileót, hogy egyébként a cancel culture neki mi a véleménye, mert szerintem tök jó és egészséges dolog, és ugye haver, mondmája, hogy ennyire jó volt, amikor a culture-ödet cancelelték egy nagy tűzzel. Egyébként igazad volt, tehát cseszélj. De most, amilyen nézitek, most is vannak rendkívül intelligens, bár visszafogott agykapacitást használó, tehát spórolós emberek, akik hisznek abban, hogy a Föld lapos. És ők rendben vannak, de aki azt mondta 1427, 1400-as, 1500-as években, hogy nem a nap kering a Föld körül, az gatya. Igen, az egy jó megoldás, hogy lefagyasztom magam. Igen. Miért nem az? Ezt mire kérdezed, Björn? Nem lapos? De lapos. Tehát egyértelmű, nem? Gravitáció meg ilyenekkel ne foglalkozzunk, meg a egyéb
fizikai kölcsönhatásokkal, amik érdek minket itt az univerzumban, de lapos, igen. Balaton nincs, az egy fasság. Az, én még soha nem, én nem hiszek a Balatonba. Olyan, mintha lenne, de nincs. Milyen szar annak, aki Balatonparton vett nyaralót, hogy jó befektetés, aztán most meg szophatja magát meg ezerre, hogy hogy hát nincs is Balaton. Így van. De milyen szar, amikor elmész kajakozni, és porzik utánad a út. Ja, Balaton nincs. De egyébként Pécs sincs, ahol születtem, ezt is meg kell tudnom, hogy én egyébként nem is születtem ott, mert nem létezik, tehát nem tudom, hol születtem, úgyhogy totál identitáskrízisben vagyok. Igen, de hát, ja igen. Előtte a sivatag, vagy benne vagy a sivatagban, ez a két opció. Hát behetsz oda mellózni. Egy vernivaló kutyád van. Ah, láttam Army Duty alatt. Luna, ne, Luna! Szexárcső? Az se. Nem létezik semmi. Mi se létezünk. Igazából tök fölösleges itt lenni és várni egy játékra, ami nem létezik. Ez is egészte. Ami nem létezik, mert mi se létezünk, semmi se létezik, nem is vagyunk itt. Nagyon elmentünk egy ilyen metafizikai valóság irányába, amit egyébként élvezek. Tök jó, ilyen streameket fogok csinálni, gyerekek, beszélgető streamek, főleg Discordra, és akkor titeket is hallunk, és ennyi. Matrix modell, ugye ez az is most nagyon-nagyon New Age-es cucc, hogy semmi se létezik, semmi se valóság. Én azt hogy South Park rész volt, egy South Parkot a Tulus résznél lelőttem örökre, tehát én onnantól ezeken megszűnt létezni. Persze. Csináljunk ilyen podcastet. Egyébként akár lehetne ilyen, akik itt vannak, mind gamerek vagytok, játékokról beszélgetni, tök lazán, tehát semmi kötöltség, és aztán felépíteni egy podcastet. Én több benne lennék. Tomi veled Forma 1-ről tök szívesen, meg akit érdekel, csak Tomi ő nagyon jól tolja a ligát is, félprofi amatőr, GTA RP-ről, pozitívumok, negatívumok, egy általánosabb, arról itt mindenki tud beszélni. Bármiről. Harry Potter, Hogwarts Legacy. Jó gyerekek, 7 perc, el se hiszem. Nyomunk egy rápróbást, hogy kiírja, hogy nem, nincs meg. Igen, mondjuk egy kormányt már vehetné. Bár mondjuk engem nagyon meglepett, hogy mennyivel nehezebb kormánnyal, mint amire számítottam. Oké, hát ez... Igen, ez a játék nem létezik, tessék, kiírta. Nem tudom, mikor... Ja, igen, csak néztem ezeket a fasságokat itt. Ja, Istenem, gyerekek, 6 perc. 6. 6 perc alatt mi mindent lehet csinálni. Igen, ez. A hotyák volt a Warzone, amit még Covid alatt cimborában megbeszéltük, hogy minden vasárnap tolunk, és igazából csak akkor játszottunk, és minden vasárnap leültünk, és akkor tessék itt egy 50 gigás patch, és ez akkor játékidő az így cseh, haverom 2 kisgyereke ébred majd, úgyhogy beszélgettünk, azt pecseltük a kodot mindketten, majd elköszöntünk, cseh volt, úgyhogy nagyon csodálatos. Jaj, de oké. Yeah. Jó kis kontroller, sose rossz, mi? Ja, egyébként tehát a reakciók gyorsaságában sokkal jobb a kontroller. A ívek tartásában rosszabb. Tehát amikor például egy bakúi pályán, ott szerintem pont 50-50%-ban kontrollernek van előnye, utána meg a hátránya. És az nagyon kijön. Tehát ott azért szerintem ott például azon meg lehet érezni. De a francia pályán ott olyan, ugye a hátsó nagy kanyarnak a tartás, az sokkal jobb kormányon. Még ugye az érzés az jobb.
realisztikusabb. Szia Tony, hello, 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 hello. Lassan indulunk, föl kell rakni 5 perces timert most már, de nem fogok, nincs. Lehetne, de nyugdíja vagyok. Miért ne lehetne? Ennyi. Ez volt régen, amikor kezdtem streamelni. Csak ne zené. De nekem az egyedi Xbox kontrollerem az odabaz, de nem tudok vele más csinálni, csak GTA, helikopter, autózat és pár platónit is. Ennyi. Milyen egyedi kontrollered van? Kastély szekció. De ott pont... Ott pont a gyors reakció kell szerintem. Tehát bátrabban merem szerintem ott elengedni kontrollerre, mint kormányjal. Jaj, azt igen, Nesselnál láttam, én úgy volt, meg magyarul Sicsabelnál, csak így nem nagyon fogott meg a dolog. Meg kurva drága egy kontroller, tehát nekem is van egy megvan. Elite kontrollerem, de nem tudom. Azt nem több eszmével játszom egy kontrollerrel, vagy billentyűzetegérrel, tehát ilyen utóbbival szeretném, ezt meglátjuk. Na gyerekek, pörög a timer. Nekem még a Hearthstone kontrollerem volt, és már magától ment balra. Formánynél én is eltörtem 2 kontrollert, amikor tehát ez a tipikus emberi atyák, hogy úgy gondolod, hogy anyád, hogy nagy erővel nyomod oldalra, akkor jobban oldalra nyomtad, és recs volt Kanadában a második DRS zónához menő visszafordítónál. Második, ugye? Célegyenes 1, 2. Igen. Nem, igen, második, mert a célegyenesben a második ugye az első, és a második a... Igen, tehát kolmánynál is az, hogy így hajlok, mint hogyha a G-erők nyomnának lefele. Imádom. És akkor így észreveszed, akkor így zavarba jössz magad, hogy milyen hülye vagy, hogy milyen fasz csinálsz. Why? És egyébként csak tök egyenesen is ülhetnél akár, és figyelhetnél a játékra, ahelyett, hogy így dőlsz. Igen, ez még a Hotyáknál is volt a Time... Mi volt annak a játéknak a neve? Nem fog eszembe jutni. Crysis? Nem tudom. Egy ilyen lövöldözős árkád játék volt, 2 pisztoly volt. Volt egy pedál, lenyomtad, akkor lementél tölteni, elengedted, akkor lőttél. És ott is az volt, hogy én is valahogy úgy mozogtam. Ja igen, Tony. Hát nekem például Hotyáknál van a God of War-nál nagyon sokszor, hogy azt érzem, hogy mint a lassan reagálnak kontroller. Nem tudom. Tehát egy nyomom, és de a happening, amikor nézem streamereket, náluk úgy valahogy fluidabban reagált. FPS jó, játék jó, megy, nem tudom, lehet, hogy nekem kéne előbb nyomni. De aztán, amikor eljutok erre a döntésre, akkor mindig az történik, megnyomom, és túl korán reagáltam, és akkor anyád. Koncentráció, az meg lép Six-Pate is. Közeledünk, srácok, közeledünk. El se hiszem. Úgyhogy Jézus Úr Istene, mi lesz itt? Mi lesz itt? Azt már látom, hogy ahogy ilyen beszart. A Streamlabels, nagyon jó. Beszart be a Streamlabels. Újra rakom a gépet. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a követést, troll vagyok. Hello, hello, hello. Úristen, úristen, úristen.
Ajaj, nagyon közeledünk, nagyon közeledünk, nagyon közeledünk. Annyira közeledünk, hogy már izgalomba gyűjtem. Hát akkor, mint szilveszterkor. Igen, nálam is, de 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, és kifagyott, vagy mi az Isten? 2, 1. Nagyon jó. Most tényleg az, hogy Sky mondott. Na, írjuk át a kategóriát. Mi a kurva anyád? Mi az, hogy nem jelent meg? 7 óra 1 perc van. Na várj. Igen, Steam-resi. East 1 PM, az ugye +6 nálunk. EST. Ne! Most mit tőt ez? De ezt miért tölti? Hát le van töltve a játék, geci. Én elsírom magam. Én ilyet nem basztam még. Le van töltve a játék. Ja, kicsomagol csak? Jaj, de jó. Kösz. De az is még 26 perc. 30. Jézusom. Basztam. Jó, hát akkor... Na, jó van. Kezd magára találni. Azt hittem Sky megosztozott. Nincs oda. Értem, hogy itt frissít mindig. De már kivártam egy órát, most váratok még 10. Mondjuk, ahogy emlékszem, tényleg emlékszem még tavaly, február 4-én a Dying Light 2-re, az is ilyen volt. Kurva gyorsan letöltöttük mindannyian, és utána már nem egy órát csomagolta a játékot. Brutál volt. És most attól félek, hogy ott az volt, hogy én kezdtem streamelni, utána Smogy, de nem, nálunk lett rosszabb előbb. Ugye nekünk ment el az FPS-ünk, amikor multiba voltunk, tehát akkor itt 10 FPS-re próbáltam már ugrálni, az valami gyönyörű volt, meg 6-tal, meg te is. Aztán Smogynak volt először, bármikor, nem tudom. Meg is mond. Még az képest, hogy SSD-n van, nem kapodja el magát. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon göndőködik. Még erre nem számítottam, hogy ez nem csomagolta ki magát, persze logikus. Igen, meg hát akkor én is kiléptem, meg aztán volt az, hogy ne, ez már Hogwarts Legacy-nek minősül, akárki akármit mond. Szerintem. Ugye, még egy dologtól tartok, amikor átmegyek a játékképre, meg fog dögleni a kamerakép. Na mindegy. De nem játszottam Euro Truck Simulatorral, bár jó pupa játék, csak úgy nekem arról mindig az a sztori jut eszembe. Borám 17 és alapította a cégét, és kb. Azóta van egy ügyfele, és mentem hozzá egyszer így piálni, és ott volt egy laptop, amin egy ilyen kurva nagy, de nem tudom, mint 2 öklöm együtt, akkora benyomva. Ez mi volt?
Van egy ügyfele, ez a kezdetek óta az ügyfele, kamionsofőr, európai utakra megy, de akkor még Angliába is ment sokat, most is jár, csak most már ugye ők brexiteltek, nem macskaköröm, és ő útközben Eurotrack szimulátorozik. Akkor megáll pihenni, sőt nem még vezetés közben, és néha fölbassza a játék, és akkor így rábasz a laptopra, és így nagyjából 3-4 utanta vesz egy új laptopot. Ez zseniális. Ez bizony zseniális. Engem már láttatok a játék elején? Hát értem én, de hát most látod, csomagol a Steam. Csomagol a Steam. Haza. Ennyi volt a baja. Expecto kicsomagolondus. Drága, azok se olcsó laptopok voltak. Ez a 2010-es években gamer laptop akkor se volt olcsó. Tehát jó, olcsóbb volt, de akkor egy olyan kategória laptop, mint most az enyém, ami kerül X-be, az akkor X per 5 és X per 10 között mozgott. Öt drága, azt nem merem. Itt én a billentyűzeteimet mondom, ami felette van. Mi van? Ez a billentyűzeteimet mondom, ami felette van. Ezt nem értem. Ráfolyik a vér a fejemre. Nem baj, véres lettem. Hardcore ez a stream. Véres lett a streamen. Jó, srácok, már csak 9 perc. Nem tudom, írtam, hogy az én billentyűzeteket ütöttem. Ja, bocs, billentyűzeteket. Hát igen, mondjuk, igen. Közben volt olyan játékos társam, aki azt állította, hogy a kalandozás közben nyomja előtt, ha az van, percenként kellett lépni. Hát figyelj, egyébként, akinek megvan a rutinja, annak ez szerintem nem nagy dolog. Szóval abszolút el tudom képzelni, hogy van érzékelő a kamionokon, meg tempomat. Tehát azért nem olyan, mint a 70-es években, amikor a fék volt a legmodernebb technológia benne, meg a rádió. Viszont geci jól lehetett keresni vele, tehát azért a kamionosok sose voltak éppen a csóróságról híresek. Jöttem olyan kamionosra, aki tojás sütött szalonnába vezetés közben is. Ja, én is fosnék, én nem folyamatosan rettegnék, hogy kit gyírok ki, meg kim megyek el. Az meg megérkezik a 26-32 tonnás kamion. Akkor lehet akár ilyen BMW-d, vagy Mercedes-ed, vagy Audi-d, vagy faszom tudja, az cseh. Mint Tony, veled voltam szolgálatban, amikor a pirosak busszal akart minket leszorítani? Folyamat? Én Homokavicsbányába mentem kamionnal, megengedték, hogy egy kört menjek, halálfélelmem volt. Tehát, hogy ott mondjuk attól, hogy ugye homok dűne, ment az oldalsó út, és ott menni, és mert 30 méter mély tó, ami volt már marva. Még amikor a F-150, nem, a Ranger-rel raliztam vasárnap, mert unatkoztam, és jött szembe egy kamion, amire nem számítottam, az úton, ahol egy autó férte, na ott beszartam. Hát tényleg. Igen. A Björn küldött majd képet, hogy milyen faszán kezdődött a reggelik, ott a busz sofőr találkozott egy személy
használatú gépjárművel. Nem igazán volt sikeres találkozás. Jaj. Tömörítsd már ki, kérlek. Jelentősen közlekedni. Az igen. Ott mentem előző munkahelyemen a 4-esen, meg ott a mellette lévő utakon, akkor közszolgáltatókhoz jártam. És elmentem a mellékútra, GPS vitte arra. Olyan kátyuk voltak, hogy a Skoda Octaviával így direkt beálltam az egyikbe, tehát így lassan odagurultam, hogy belemenjek. Lefotóztam, és a kocsinak nem látszott a motorházra. Tehát így nagyjából, mint az első a B oszloptól nőne, bocsánat, az A oszloptól nő neki. Szevasz, Toni, kösz, hogy beugrottál. A Toni már lényeget látta, a játék őt már nem érdekli. Nyomszkok lehet volna kezdeni, azt se gondolta, hogy ez szopatós lesz. De az nem, SSD-n, SSD. Tehát feel the power. Hagyjál békén Steam Remote élményeiddel. Tű. Nem tudom, melyik főút volt. Még nem főút volt. 4-esről vitt le. Vagy mi annak a településnek a neve? Nem Gyova Endrőd. Gyömrő? Ó, hát... Valami volt a települése. Fűzes abban. Hát itt még kurva messze vagyok. Tiszafüred. Ebes, nem? Ebes. Ja, tudom. Lakipeltű barátom. Emberetyúj falu. Ezek hova mentem? Marfin is, oda is voltam párszor, de nem. Jaj, drága kenyér! Dögöljök meg, nem jut eszembe a neve. Nem tudom, Asus ROG-ba milyen SSD-t raktak. De nem szokott a sebessége probléma, itt szerintem a Steam a szűk kereszt metszet. Ó, 2 perc gyerekek, 2. Még meg volt 2 perces visszaszámlálás, úgyhogy másodszor izgulok rá 2 percre. Nem fog eszembe jutni, basszus. Ezt tudom, hogy még a Skodát is odafele meghúzták, és fizethettem ki. Bementem dohányboltba, kijöttem, és kurva nagy karc volt az elején. Mindjárt jó. Mindjárt jó. Gyerünk már! Pörögjét a szar. Júj. Izgulok. Zsobri. Valami angol, tényleg, találjunk ki valami karakternevet. Zsobri Mort. Nem tudom, segítsetek. Ötleteket kérek.
Úristen. Másodpercek. Másodpercek. Zsobrimort. Ez mondjuk nem rossz. Ez a Zsobrimort, ezt tetszik. Többiek? Indulj már. Józsis. József. József. Akkor ezt megbeszéltük. Teddy Snow. Ne. József Sombrimort. Ez mit szóltok? Nyuszának már indult, örülök neki. Nekem is indulj el, te szar. Fogd már föl, hogy el kell indulnod, mert fölrobbanok. Hello, játék. Játszani szeretnék veled. Igen, mindent engedek neked. Kurva anyád, a net framework-öddel. Sombrid, József Sombrid. Szia Levi, hello, hello. Igen, passz meg. Ez a Team Guide how telepíteni geci drága game in real life stream. És leállítás, stream vége, sziasztok. Geci, indulj már el. Légy szíves, és elnézést, hogy káromkodásért elkezd felkúrni. Redby először játszott. Redbynek is elindult. Mindenkinek elindult, csak én szopok itt vele. Na jó. Képernyőt váltunk. Van a kamera. Ezt le kell lőni itt. Rippling Shaders. Ez még nem tudom, még került ide ez a kép. Bártfej is ott lesz, igen. Örülj, szeres. Igen, tudom, hogy mi van ott. Igen, egyébként. Ja, jó, kéne, még a svédereket készíti elő. Várjatok, mindjárt. Alkalmazás hangja. Volt leveszi, oké. Na végre. Igen. De még állítgatja a dolgokat magának. Igen, PNG. Olyat nincs több. Az egyszer volt, jó? Egyszer volt, soha többet.
Jézus, alig egy év várakozás, és az elmúlt másfél óra eredményeképpen töltőcsik. Menu reader. Off. Press space bar to toggle. Mi a francért olvassa fel nekem a játék magát? No, jó, kameraség. Programming mód. F. Mindent elfogadtunk. Link accounts. Ó, még ilyeneket is kell csinálni. Köszönjük your game experience, simply link your Harry Potter Ó, nem. Jó, ezt már megcsinálom. Skip sign name. Claim online reward, claim online reward. De igen, gondoltam rá, hogy olvassuk el együtt, értelmezzük a jogszabályokat, hol adom el a lelkemet a készítőknek. An evaluation of hardware has been complete and recommended graphical settings have been applied. Press 2 view change. Mi? Végálláj mindenből. Apply. No, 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 no. No, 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 no. És ez egy opció van? Accept. Jó, majd akkor a következő játék nagyon az. Inner voice. Kéne látszódni egy image-nek. Most kezdem érteni, hogy Tarkovban miért nem látok dolgokat. Nagyon sötét van. Fogadd el, célegyesen, hogy már csak pár start kell. We are pleased to inform you that you have been accepted at Hogwarts School of Wizard and Wizardries as a 5th year student. Ahogy én 5. évbe kezdek. Term begins on 1st September. Primary supplies have been collected for you and will accompany you on your journey. De miért kell teszlek süveg, hogyha 5 éves diák vagyok? As you may be aware, the declare of reasonable restrictions underage sorcery prohibits the use of magic by those under the bla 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 bla. Jó, igen, tudjuk. Jó van. Karaktergenerálás. Jó van, hát akkor ez nagy gameplay lesz. Úristen, hogy nézek. Ja, skin color, ó, bocsánat. Oké, azt hittem jó. Azért, mert lore szerint ekkora gigacsád vagy, hogy... Igen. Én is Budapestre játszom, nekem itt nem fog hószó patóni. Zsobri saj. 15 évesen... Milyen hajam volt? Azt tudom, hogy volt még hajam. Na de mondjuk volt ilyen, csak 18 évesen.
Az igen. Hol lett a fiúból hirtelen le? A leukémiás varázsló, elnézést a rossz viccért, de arról valahogy így az arca az jutott eszembe. Ez milyen bongyorhajak vannak. Hú, ez kellően irritálóan néz ki. Freckles and Moles. Hát én nem nagyon látok Freckles. Ja de. Aha. Ez random dobja? Komplex. Ezek ráncok? Ó, Joke, ez tényleg így van. Azért, mert valószínűleg harc mély nincs. Jó, Joke, ez tényleg így van. Harry Potter is van. Ez hülye. Jaj, persze, hát legyen szar. Jaj, de szép sebeket lehet ide rakni. Jézusom! Mi történt ezekkel a gyerekekkel? Ez jó. Ez mi? Szemődök. Mindig meglepődött. Erős botox utáni, ez. Na, az igen. A kis szeret szemöldök, mondjuk ez így jó a szemöldök, hogy a seb így belemegy. Csak a másik oldalon mi? Mondjuk az a lore, hogy eyebrow color. Na jó, hát azért ne kapkodjunk ennyire. Hair color miért nem volt? Vagy volt, ez is csak nem figyeltem. Skin color van. Ja, itt van. Hair color. Jézus. Ja, hogy így úgy gondoltuk tudom. Kezdjünk a nyugdíjas verzióval. Ezzel. Az Hogwarts egy rózsaszín, amelyik te itten kifizetett állítasz a lendő férfinek Oké, szerintem el is fogyasztod, mire én ezzel végzek. És kék miért nincs? Ezen a kék? De tenyérbe mászó képet sikerült csinálni, ez nagyon tetszik. Na, legyen már Freckles. Ja, hogy ezek opciók, nem hogy hívják. Azt hittem, hogy így a mennyiségét fogja tolni. De mi ugrik a végére? Mondjuk az a karakter, ez tetszik. Eye color. Oh yeah! Anyárpicse, elnézést. Az egyirányú választócsik. Hát ez így nagyon-nagyon jó. Ez tetszik. Igen. Ez a természetes kék a csávó. Még a szemöldöke is ilyen színű. Igen, sebb helyezett jól a szem fölött. Na nézzük. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Biztos. Ebből A few világban. cobwebs and some dust. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. I am indeed a student, but I could... It was wonderful. A few cobwebs and some dust. I'm eager to get to Hogsmeade. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. That was quite something. Na mi legyen a név? Mi legyen a név?
Zárt, igen. De kellően irritáló képület. Nézzük. József. Ez a last name. József Sobibor. Na, nézzük még. Várjál. Ezt a kurva nyakkendőt csak úgy tudom lecserélni, ha másik karaktert választ. Jaj, onnan tudom, hogy lány, hogy neki nem csokornyak. Bazd meg. Ez jobb. Bartholomew. Legyen az. Bartholomew Sobibor. Jó. Hangot még egyszer. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Visszhangos a hang. I'm eager to get to Hogsmeade. Ez az egyetlen It was minden. wonderful. A few cobwebs and some dust. I am indeed a student. I'm eager to get to... It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. That was quite something. Semmi, csak nem Dr. Who-t akartam csinálni. De egyébként az lett. Most így belenézed, inkább néz ki egy Dr. Who karakternek. Hát srácok, én ezt nem tököltem annyit tőle, mint amennyit gondoltam. Jó van. Start journey. Úristen. Ah, it appears we are almost ready to depart. It's a Jaj. pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Hopp, ez megjött. Oh, Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. Ne, nekem It's megvan a been much too hipogriff. long. Nem When a I received hipogriff. your owl, I must say I... Best not speak here, Ja, Eleazar. Of course. jogos. Why don't we speak en route to Hogwarts? De hát ugye We have a Deluzban start benne of van term a... feast and a sorting ceremony De to get szerák to. vagy mi az Wonderful Istenem. idea. As long as your young charge here That's doesn't mind VR. me tagging along. Not at all, sir. Szia, Csonti, After hello, you. hello. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Még itt tényleg elég kreténül néz, de várjál. A filmben meg a könyvben nem volt kocsis. Ez fura. Új, nagyon gonosznak tűnt ez a bácsi. Nem volt. Szerintem nem volt. Volt kocsis. Mekkora lenne a kéne a karakterrel, nem itt Harry Potteresen. Bartholomew Sobibor. De szerintem ők maguktól mentek. Ők tudták hova kell menni. Én emlékszem a jelenetre, amikor Luna sivatta levetni, azt mondom, kocsis nem volt. Just barely. Pont az volt a lényeg, hogy a kocsi And magában who áll. is your traveling companion? És senki nem értette, hogy mi hajtja.
A new student? New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only Jó, an hogy ő- exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Igen. Aki a gyeplőt fogja. Olyan nem volt. Have you seen this? Lehet, hogy ez már modern tudomány. I Jól have. néz ki a játék. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Tudjátok, mit fogok Miriam? nézni. How? She wrote to me about Ranrock Melyik before she részben died, volt, amikor? wondering what the Első, ministry második knew about his activities. Részben. A harmadik részben, ugye? Before I could respond, I received this. It was Első the last részben. thing she sent me, Ha jól Eleazar. mentek még, másik részben It nem came to me jöttek via oda. her owl. But with no Harmadik correspondence. részben I can only assume That she had to get rid of it különvitték a quickly. Henryt, negyedik to keep it részben. safe. presumably from Ranrock. I cannot Harmadik open rész. it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. Goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do Ezért van I. lila szemem, mert így meglátom. Merlin's beard. How did you... Wait! We did. Hangos a játék? Hang on! Hirtelen felcsapás volt. A csávónak az arcmimikai szörnyű. Szerintem is. The key! Victor! Give me your hand! Hátsó. Jó. Azzal, hogy még soha senkit nem vettek 50 évesként. Ezzel. Are you alright? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a Wiggenweld. second. Go to hell. Jó, jó. Ja, hogy így? What happened? Poor George. I can't believe he... Miért What nem? the hell got into that Behoppanak. damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Typical dragon. Sir, Okay. where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a portkey. Portkey? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Station. I'm feeling better, sir. If you'd like to Csak look around a opció bit. volt. I would. És meghalok. But stay close. We've no idea who created this portkey. Or why. Igen, vasdan mozgok. Ki gondolta volna? A pusztusz, köztes kis mágus kész. Ez a kis grafú jött át a nagyok. Igen. How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled.
We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right, and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Mind your step. De én össze akarom törni, azt tudom Ragnarokban, hogy mi ez a Redovor, össze kell törni. Úgy megkártékolkodtuk, jó. Na, Where egy do you Kadabra suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Aha, vagy ősi mágiát kutatott Ancient Miriam. magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Randall. Tones options. Because I think you may experience lower performances. Megnézzük, milyen ha szar, akkor visszaállítjuk. Jó, tényleg nagyon leesett a teljesítmény. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Igen, sejtettem, hogy erre kell. Várjál, But sir, vannak dolgokat le kell why was your dobni. wife searching for evidence of Esmele. lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Tehát az a sztori, hogy az ősi mágia után kutat a Fig professzor, ami sokkal erősebb és hatalmasabb volt a mostani. Nem tudom széttaposni. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center. Basic cast new spells unload. Hogy azt mondom, Aha. Értem. Közel kell menni? Te perform base custom. És hogy varázslok? Ezt aki tudja? Buga buga! Mi történik? Jó, szép tisztelt a pácsnak. Ah! Nyomkodni kellett. Ez komoly mágia volt. Use camera to select an active target. Ah, értem. Ah, tudok! Király! Király! Hoppá! That was a bit rougher than I'd expected. Your wand work's improving with every card. Thank you, sir. Gével gyógyulok. Jó van, nem okos leszek, de legalább... Ah, up there. Szopadsz, papa? Ja, nem onnan jöttünk.
Jó, van, többet mászom, mert gyertek, köcsögök, mindent kinyírom. 40 trutymákot nyertem. Tartok, én itt le tudok esni. Ezt próbálnám ki most. Madár! Télen madarat is kéne gyilkolni. Jó, hát a statikus madarak ellen sokat nem érek. We're close now. It's just ahead. Dumálj már ennyit. Megyünk. Hát de a kedeverát akarok használni. Madár! Steady yourself. Én kész vagyok. Reparo! Ja, hogy ő egy nagy stílóba tolja, nem mint Hermione egy szemüveggel. Ilyen... Jó van, papa. Már nem tovább. Almost there. Megkapok ezzel XP-t. Nyírom itt ki a köcsöget. Modern. Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. The minimap show your surrounding with you in the middle. This is your current objective. Press and hold B to toggle press objective. Értem. Explore the ruins. Fa. Mondom, fa. Akkor mindegy. Na várjál. Investigate. Professor, this statue... This may have been his home. Kb. PNG. Jó van. Élem én ezt. Antiköcsög eltávolító varázslat. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? Nem tudod, de szép volt. What's this? Professor Fig! Ez én kevés vagyok, papa. How odd. Igen. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. Na. Jó, kivizsgálom. Mi vagy, papa? What in Merlin's name? De Godric's heart. Where are we? I don't believe it. Új, itt lesz valami nagy állat. Nem baj, megölök. Hello? Ja. Ja, nem vagy állat. De, valószínűleg igen. Goblin bankár. Mindegy, megölöm. Vedd be! Mi ezt támad? Jézus! It can't be. Harry Potter kopi, te vagy az? Just a moment. Ooh. Welcome.
to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. Kicsit This way, agyalom ez a then. professzor, nem? Stay close. After you. Igaz, nekem is illúzió romboló, hogy így idősebben kezdve. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. Hát az elején azt gondolom ilyen. Kiderül, hogy van lett valami, ami nincs benne. Vagy valahol eldugják. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. Nekem van. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Dumbledore-nak a bölcsékkövét aztán a 12-esbe tárolták. Vault number. 12. Vault 12. Momentous day. On your way. Na? Féket megállni. Dőzsd azt a kocsit! Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Ez Catskemből játékba az Catskemből, ez nem a legjobb. Ez a goblinokat soha nem tudtam például valami olyan. Vault 12. Thank you for your help. Senkire se szarja, jó. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Best of luck. Professor? That Én was is be certainly kell csuknom az ajtót. unexpected. Sok siker. Let me think. Ez There addig must nem be lesz. something here. Szembe a fal, figyelj. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's There you see go. what we're missing, shall we? Ready your wand and focus.
Várjál, mi azt kell csinálni? Study your wand. Ja, ez biztos top. Study your wand with guide along. Meg kell követni. Aha. Ott van space. Ne forgolódj el. Siess. Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. Igen, rájöttem, de nem akart vezetőzni. A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Valami kivászolt vagyok, vagy mi a fasz? Lumos! Jó, nyárat ordítsák. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. Oké, ez szépen játék. Earn our way out. Do you think this is some sort of test? Ennyire is minden teszt volt, te? But to what end I can't say. Revelio. Stay close. There will be no Hey, don't you know disapparating if Jerry things go Valley poorly. also, but- Not out of Gringotts. Csak tényleg. Revelio. Most nem tudok. Oké, az elbetűvel kijövünk menübe. Akkor nem tudom ezt. Olyan közelül nézik, jó, hogy nem nyalják meg. Hol van már? Mondjuk megtaníthatnád a Lumuszt. Figyelj, haver! Tanítsd meg a Lumuszt, én is tudok lámpázni. Jó, akkor legyen önzőbb az meg. Fényirigy szar. Revelio. Tessék, én rivaliózok. I see something up ahead. Igen, What én is is it? látom. That glow again, but on the floor. Revelio. Nem rivalió. Hát ez nagyon jó ötlet. A suspectly glowing unidentified things-be belelépkedni a legjobb. it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. De nem mentem bele, akkor sem voltam ennyire hülye. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Szobrimort. Bartolomeu Szobrimort. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. Ja, most már nem It tudom a is. kamerát The forgatni. reflection's still there, but the Miért nem statue's forog a kamera? positions don't match. Jó, Wait. akkor nem forog. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Megtanulom a Lumus, ne szarok. Loser vagy te piros vagy. Lumus milyen betűvel fogom előírni, mert soha többet nem kell húzatot csinálni. Repair the van light Lumus, which is written for the being Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light.
Mostan is ment. Look out! Potato! Accio! Effecto! Levioso! Deposa! Deposa! Levioso! Potato! Ó, már meg. Effecto! Levioso! Potato! Ja, ő lekér. Új. Rebellion! Hangulatos. Őt ilyen gyorsan mozog? Levioso! Exposa! Lumos! Stay close! Jó, jó, közel maradok. Amit hogyha itt Zero tapasztaltam, még tök kemény. Még ott, hogyha... Hát a legszikó. Professor! Nagyon Professor jó. Fig! tudok Professor, világítani. where are you? Hát nem így. This isn't good. Where am I supposed to go? Szerintem erre ezek a fura dolgok jön. What's happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Lumos! Elfejted a Lumus? Ah, Oh, that's várjál. where they're leading me. That Nem glow baj. again. Van valami. Aha. Ez az. Pénz. Loot. Lootus Maximus. Jó van, az úgyis visszavezet. Jaha. Hia Noémi, hello, hello. Azt mondták be, hibált őket. Sorrások a Columbushoz. Lumos! Ennyire nem volt fejlett ez a mágia itt. Jó van, lépjünk bele megint a furán villogba. Hát, ez biztos egészséges. De most... Rebellion! I suppose I'm on my own this time. Lumos! Gyertek! Haverjam szét az arcotok. Rebellion! Júliót kértek, vagy Lumus kértek, vagy mit kértek? Rebellion! Lumos! I need to align these statues with their reflections. Nem tudom, de... Revelio! Ja, valószínűleg Lumus. egymás fölé kéne őket forgatni. Gyere, nézzetek mindenre. Itt középen. Itt. Na, jó? Nem jó? Már, jó van. Akkor gyakert kéne még odafordulni. Hello? Haver? Nagyon jó, nagyon jó. Perhaps I need to get them all to stand at once. Igen, ezt szeretném, csak nem tudom mitől áll fő. Jó, akkor ide jövök. A gyanús olyan szakot, hogy ide jöjjek. Aha. Jó. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Azt hittem, mi? Én kezdő vagyok. Adjad meg! Új! Persze. Ilyen kell az időzítések. Old Kujur in Portugal, to stunt enemies with the here, the stunt enemies take extra damage. Golden Horse, értem. Rossz! Hát, basszus, azt mondta, hogy tartsam nyomba.
főkelnetek. Amelyek te közel voltak. Ez az. Lumos. Egyik gombot behelyezni, ez nem lesz könnyű. Ja, sprint is van, nagyon jó. Várj, belelépünk a folyamat cuccra. Ezt tanultam, hogy ezt kell csinálni. Na. Aki érti, hogy mi történik, tegye fel a kezét, én nem értem. De nagyon jól tudok védekezni, meg támadni. Meg most Lumos. valamiért nagyon piros minden körülöttem. Mindegy, én átjövök. Most kék minden, jó. Merengő. Az, egy merengő, köszönöm. Akkor ez olyan Headmaster iroda lesz. Akit a 11. doktor, 10. doktor alakít, Lieutenant. There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. Azt mondtam, hogy nincs merengő. I wonder... Follow my lead. All is in place. The portkey is well hidden, perhaps too well. I wonder if the path we've created may be impossible to follow. It will only be Just see impossible about for wrecking. one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the ritual wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge Csúnya and porcita, of the csúnya. responsibility that accompanies it. We've done all that we can. Én még nem így építettem volna fel a játékot, nem mondom őszintén. That's what you're seeing. Kicsit The olyan glow that surrounded them. gyáva megoldásnak gondolom. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. Évszázadok óta eltemetett ősi mágiát Are the keresnek. key to understanding why. We will. It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. Hoppá! I was right. Ranrock. Ráról, milyen szép. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that
The instructions to Vault 12 were quite Vágós meg clear. okosan következő szava. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. Ott vannak, Sanyi. I have no patience for traitors. Ez tetszik. Now, where are we? I'm not giving you anything. Well, Sky. perhaps your young friend here will be Szóval more. jött. Na, a goblin mágia erős. Mi volt ez a hang? Ez kurva jó. Jó. Jé, ez a Marvelből hogy hívják a... Én szerintem this is the best time for húzni a picsába. Jézus, ezek a kopinak nem is mondták. I know a way out. Ő, hogy leadjuk, ez csúnya. Oh. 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 Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Majd az Adavakadabra elintézi, nem paráz. Where are we? It can't Roxfort. be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Na, tessék. Elvarázsolt erdő. Mi volt? Tiltott rengeteg. És egy kackan. Ez az. Nagyon jó. Vonat. Na, ezzel jöttünk. Na, ez a papírt aztán. Isten. Na, most érkeztem. Jobskulcs játékfejlesztő cég. Hogwarts örökség. Na srácok, megjöttünk. És vége. Ennyi volt a játék. 70 euróért megérte. Jaj, de jó. Nézd, mindjárt jön a sárkányod PNG, nem ez az a holló. Sárkány pont ki van. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Borzony sárkány. 10. doktor! David Tennant! Yeah! Isten, szólalj már meg. Kedvenc színész. Phineas, Simon Nigellus, Pegg, David Tennant, Black. Tom Cruise. Ja, 3 kedvenc színésze. Prepare yourself to meet Nigellus the Black. headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. has... God, Ja, I've no time for igen, rumors, igen, Fig, igen. And I'm rapidly losing whatever patience I had left.
If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Gyengébb névtelen tudom, hogy ilyet, de... Nigel Black azért rohadék, azt tudom. Professor Weasley! We've one Professor more to be Weasley? sorted. Professzorok. Welcome. You're just in time. Have a seat. Ezek a kis, hogy hívják, ők ilyen léleksimogató. Na, akkor jön a sorting. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? 5 évre. You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit. Ezt tudtam, But your minél tanulhatnék, hogy professors have a minél great deal elkezdik to felfedezni. teach you as well. I wonder. I detect something in you. A certain sense of... what is it? Nem tudom. Daring, curiosity, loyalty, ambition. Ambíció. Is it ambition? I may seem single-minded, but it is important to go after what you want from life. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. Hát ezt elfogadtuk. You belong in Slytherin! Király. Én vagyok a legidősebb kezdő. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Ezért maradt ki. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Mit? Visszaléptünk a nyári szünetről. Mi a fasz csináljunk, te fasz? Már elnézést a kifejezésre. Quite an Papi is, entrance. igen? It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Na, hát akkor a helyettes igazgató megmutatja nekünk a közösségi szobákat. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Aspiration. Aspiráció. Very well. Ez nagyon tetszik. Aspiration. Wow. A megjelenítés az nekem nagyon tetszik. Gyönyörű ez a játék. A filmszerű Now, go on in and fények. get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall Kicsit be back in feszes the az morning to arca collect you for your first class. mindenkivel volt, hogy Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts.
Sleep well. Mindenkit leadabekedebrázok, meg megdugok. Ennyi. Hát ez sokat megtudtunk. Pillanat, kicsit viszont világos a játék. Mondom, picit jó, cinematikus átvezetés. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Minimum 200. Na. Akkor... hol is kellett? Itt. De... Leszarom, rendering the resolution field of view. Leszarom. Hol lehet fényerőt választani? Framerate. Jó. Tök örülök, de szeretném... Mi nincs calibration? Itt. Picit lejjebb húzzuk. Aki kurvára nem látszik itt az ikon, de mindegy. Ja, de streambe igen. Túl sötét a monitoron. Így jó lesz. Eset a helyett pince. Miért lenne szíves? Még ha én ágyam. Szerintem ez gyönyörű. Jó, egy kicsit. Na, meglopjuk a lakótársakat? Mi a kezdés lenne már? Aha, úgy érzem, hogy meglopjuk. Jó, loptam almát. Jó, kezdünk. Revelio. Ez a doboz, ez viszont tök női csomag. Mi olyan érzés, hogy a női hálókörletben vagyok egyébként? Ez a Slytherinnek még ahogy hívják ja. Azt a kurva, és ez a dohos padlás szerinted jobb, ami a Gryffindor-es rejtista faszoknak van? Hagyjál már. Nekünk egy egész, hogy hívják, katakombák van. Hagyjad már. Revelio. Did you see the way they just waltzed in at the end of the sorting ceremony last night? Akkor neki bemutatkozom. Jó arcnak tűnik. That is not helpful. Szia, leszel a legújabb barátom? Léci, legyél. Can I help you? Ah, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. Te vagy ott terrifying. Tök hogy hívják. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Azt mondja, hogy nem minden varázslat található meg a számunkra rendszerisített tankönyvekben. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Jó van, kíváncsiskodás nem nyert nála teret.
Lumos. I wouldn't do that if I were you. Csodálat. Imelda Reyes, hello! Ez a barátnő. Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Checkmate. Told you. Nem vagy szép, de... They should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. Milyen szerény. Ez tetszik. Hello, Joci. Igen. Abszolút. I wish you had been there. Ó. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about Yes, flying. sorry, yes, I I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Hoppá. Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Are you a keen Wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Jó van, hát ez a csaj, ez szerény, mint az állat. Szia, akkor te vagy az új barátom, akit random meg akarok ismerni. Ez szimpatikusan állsz itt. I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Jöjjük a tó! Based on all the chatter. Menő, ahogy hívják a tetőtérmi, amikor mi meg a tavat látjuk. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Well, if I'm going to make my mark here, I had to start right away. You're definitely in the right house. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here, though I doubt you'll need it. Did you suspect you would be answering me? Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Mi van az érzésem, hogy ez a gyerek, ez valami nagy genya lesz, és a legnagyobb sárvér. Én nagyon... Jó, nézzük meg a... Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along though. I'm known to keep some first years on the lookout for hours. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Ez vakvajon? Is the new 5th year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Revelio. Azt nem lehet megpörög, ezt is meg lehet pörgetni. Nagyon jó. Különböző ilyen kis apróságokat a játékban. Ez a dude vak, vagy csak köcsög és nem néz a szemébe akar. Ezek gondolkodtam is, hogy nézd. Gyere ide, Omnibus, vagy mi a faszom a neved? Omnibus lesz a neved. Nincs sajnos. Ja? Olyan, mintha vak lenne. De szerintem, ha nem lenne, azt sem nézne szemben, mert ő lesz a főgeci. Na, hogy tetszik? Jól döntöttem. Már régen az Ravenclaw-s lett, ez biztos. És ezt meg tudom nézni nála.
Ne is azt tolja. Papillons mögé akkor Slytherin. I was trapped on the grand staircase for an hour the other day waiting for it to move. Sharp didn't believe me when I told him why I was late. I'd wager Ravenclaw Tower has some of the Hoppá, best views azért in a the castle. Quidditch verseket is nagy meisterek. Csak hát befutottak idejére. Befutok bazd meg. Olyan gyorsan futom, hogy beleolvadok a lépcsőbe. Whee! Fake. Yeah, Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Nem is tudta létezik Hogwarts, de here. erre vágytam. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Vagy halálfalószerűség leszek, vagy pedig Aurora. Pont. Here you are. Ezt tetszett, hogy elővettem könyvet. Na, macska van ti? Ez mi volt ez a tanulsz gyorsusz? What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. Jössz az első 4 You év? would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Csaptam egy csalókönyvet. Ez csodálatos. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. Akkor most tesztet kéne csinálni. Várjál, itt van valamit meg kell szergálnom. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Lumos. Varázsolja. Hát tudok Lumos. Nézd, tudok ilyet. Tudok ilyet. Revelio. Ilyet. Átmentem? Nem. Jó, The akkor lassan guide will give you sétálunk. opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Hát csak ők pár száz év múlva születnek Why meg. don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Statue, guide pages, this statue, this. Shape-shifting water, demon, ellen. Hogy alakváltó démon. Írország és Nagy-Britannia. Van őshonos. Mi? Usually takes the form of a long maned horse. Can be ever supported. Ja, a Loch Ness Monster az egy ilyen kelpi, ami valamilyen lószerű szar. Jó, mindegy. Tehát ez. Lovagol. You just unlock a field guide challenge, you progress towards continue. Igen. Field guide challenges are the only way to experience one. Open field guide. Lássuk meg. Combat quest, exploration, field guide pages. Collect field guide pages in Hogwarts. Nagyon collect two field guide pages. Oh Jesus. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Várj, itt van valami. Revelio. You're about to stay too far. Jó, várjál. Mindjárt fölrobbanok, mert nem költem a banyát.
Igen. Milyen meg tudok Riviera-jóval oldani? Riviera-jó, legyél szép! Kész. Anyádat ijesztést. Néni, nekem ő gyanús. Látja? Észre se vette, rálőttem egy halálos átkot. Én ezt mit csinál? Ez mi? Arrestó. Tudom, ez jó. Ó, hogy itt leszek a varázslatok. Jó lesz ez a játék. Vagy nem. Good timing. Rossz Perfect előérzeteim opportunity to vannak show az you how to ilyen. use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Open map. Júj. Na, egér. Beszélünk. Örülök, hogy üdvözölsz a Hogwartsba, de... Select the library annex region. Yeah, so this is unlock the central hub floor. Mi a fasz történt? And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Can you tell me more about... What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes. All terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain, and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig.
Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. You can track a label, press from map. Nem. De represent main quest, completed main quest, jó. Some quests are locked by spells and or level requirements. Okay, in case you will need to be before it level. Okay. New spells can be earned by complete professor's assignment or quest rewards. Jó, depends on the dark class. Jó, kezdjük a csárma. Ez kevésbé. Accio fogjuk meg. Accio. Azt úgy kéne. Ha? Így trekkelem, jó. Na gyerekek. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Prosto, hello. Mizu. Was complete Hogwarts. The field guide map shows Professor Roman's class in the Aston Wind. Tudom. Mi az asztronómia? Töltőképernyőknél azért tud akadozni. Aját, repkedtek itt. Revelio. Miért ez a csengelő van? Aha, ott van valami. Handy resource indeed, your field guide.
I'm most pleased to be included. Ja, értem. És te hogy kerülsz be a Field Guide-ba? Jó, várj, kitalálom. És te most dolgozol, mi ilyen? Nem irigyellek. Várj, itt figyelnek kellett volna gondolni, mit kell csinálni. Revelio. Ja, Revelio-t kell. Ez mi volt? Ez... Komoly? Itt lekövették őt? Hát ez nagyon tetszik. Off on another adventure, are we? Na, majd rájövök. Én most a főküldetés. Lumos. Valakit kínozza. Professor Ronan tends to go on. Mocskos mardekáros, attól, hogy mardekáros, akkor mi lenne mocskos? Behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Ezért year ment a 5 mardekárosok, ők ugye ambíciózusak és a hatalom. On the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now everyone please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Ja, itt még valószínűleg nem voltak kiskorúak. Do you even remember how to perform a Ja, basic summoning charm? Nem voltak kiskorúak. It seems that we are in dire need of review. Tilalma, mágia. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Ott a Rican. Na. Gyere, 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 gyere! Nem volt tökéletes, de... Accio! That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me! Ez az. Kimegyünk. Én mindenkivel. Meg ez a tehát nincs, például ez is tök jó, Harry Potter miért előítéletesen belegondoltok.
Elmondják neki, hogy Gryffindor-esek gonosz, jó, kisgyerek. Gryffindor-esek gonosz volt, egész életében benne nem marad ezt. Felnőtt koráig. Az, hogy most volt ott pár... I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. És ott a Malfoy, aki csak az apjának akart megfelelni. What better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charge. At the last possible. That's it. Now, stay focused. Excellent. Happens to the best of us. Splendid! Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Sobrimort. Ez Bartolomeu, de mindegy. Here we go! Aha, ő kezd. Jó, persze. Accio. Korán engedtem el. Be sharp. There we go. Jó, sok. Not to worry. Let us see this. Egybeolvadtunk. És hogyha én lelököm az övét, akkor vagy mi lesz? Yes! Sogribog! Jó állított, nem olyan könnyen legyőzni. Csúfos vereség. That's it! Lupus, de ő nem volt Let us make this a bit more interesting, shall we? Hogy ki ez a Lupus? Én is. Nem tetszett ez a legyen, mint ha megérkeztünk Griff. Tetszett, de mint ha megértünk Griff. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. Csak koncentrálok. This round settles it all. Here we go! De te nem piszi vagy vaze. Neked az a dolgot, hogy elém teleportálok, hogy gyorsan megyek. Na nézzük. Nem az. Sok. Nem sok. Very good. Téged? Ravenclaw. Szerintem Ravenclaw-ból hoztad be téged. Ravenclaw? Téged is? Nem, az tesra! Ha jól nézem, akkor nekem egy 10 pontos is már bőven elég. Do not think I will start going easy on you now. Accio. És így. Excellent control there.
Tessék, Noémi, hogy parancsolsz, hogy mi vagyok? Very good, both of you. Szóval Well done. Tudd már, kivel beszélsz, jó? Király vagyok. Hogy áll ezt a kis Gryffindéles gádzsit, ha? Béna, jó. Kösziszke. Ki nyert? Én nyertem, vagy a tyúk nyert? Én nyertem, a tyúknak 5 év előtt. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Jó, hogy visszajöttünk az elközölésre. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Elsőben igen. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. Őt is ja, hogy ő külföldi, azért jó. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. How big is Ouagadougou? Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Ouagadougou a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Oké, akkor egy kicsit több, mint egy barlang. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on humans. If you're so inclined. After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that. Cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. Accio! Húzzak, bazd meg. Fölkezdődött óra játék, hogy itt a... Hopp, sikerült. Hopp! Olyat akióztam abba a könyvbe, hogy el is tűnt. Hát lehet beszélgetni, vagy te is csak egy ilyen... Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Hát jól beszélgettünk. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Jó.
Lumos. Nem Lumosolni akartam. Revelio. Ó, de oda nem tud bemenni. Még ez gold. Hello there. You're the new student, aren't you? Te biztos halóhátas vagy, már olyan élesen vág az eszed, mint a borotva pamugy. Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. És milyen jó, hogy zöldet állítottam be. Éreztem szépen ezt. It's good. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Kedves ez a csaj, hogy beszólt. Anyád. Kedves vagyok veled. Na várjál, most kell egy map. És be kell jelölni a... Köszi. Be kell jelölni ezt. Itt. Request. Nagyon jó. Menj ez mint az ágyalszeres. Várj. Melyik betűre is? Vagy betűre? Wait. Ja, tök rossz irányba futok. Hello, mi? Tartom egy követ. Wii! Azt a mekkorát ugrik! Wii! Wii! Jön valami anime. Arról szól, hogy Csáv bekerül a Hogwarts-szerű suliba. De nincsenek varázsképességei, pörgetés. És elkezd gyúrni, és ilyen kurva erős lesz. How nice to see you, my young friend. Mit kell veled csinálni? Áruld már el. Várj, nekem kell legyen kozmetika. Dark Arts Robe. Van ilyen? Hogy tudom ezt használni? Sajtam lesz? Megnyomtad az évetét? Nem. Bazd meg. Na várjál. Vele kell menni. Megzavart el lúdnya. Is that all you've got? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Jó volt, örülnék, hogyha egymást szabad időből napítanák ki. Diákok minden évben van, de ilyen sárkályfejem csak... The hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Ez nagyon jó. Ez nagyon tetszik. Oké, akkor go. Levioso, igen, Leviosa? Levioso. Hermione Granger bekaphatja. Ki hozzám képest? Én vagyok a király. Now, let's try something a little larger.
begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Levioso! Good. Now, well done. Levioso! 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 Nem tudom mozgatni, hogy valami. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso! Protego! Stupid! I know! Levioso! Trigger. Levioso first duel. Let's just say I do enjoy a lively duel. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. És akkor beült az óráira, és kérdezte, és benne válaszolt, mindig megszólalt valaki háttérből. És 10 pont a Gryffindor! A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Okay. All right, that's enough spectacle. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Jössz a hasznos infót. Szia, néni! Huh. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Levioso! Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be quiet, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Ooh. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck, or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Szia! Na, hogyan tovább? I should speak with Brattleby about the secretary.
Whee! Levioso! Accio! Ez de jó lesz. Hát ez kurva jó. Hát ezt nagyon élem. Jézus úristen. Tudom, hogy ez a 3 slot mire van tartogatva? 3 slot. Ja. Igen. Na és, az kabában megvan? De egyre még nem voltál rossz fiú. Whee! De... Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim. Did you praxia mole? Ez is As vízik. long as for only 1 time per week, I can plunge the boys' lavatory. Not for the meek. These peas will make me late. Levioso. He tried to stop me, did rancorous carp. Sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms. So I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges be handsome indeed, or I'd fire up the cannon, and so she agreed. To draw up a contract with her, not with him. Revelio. If I behaved, I'd have 1 weekly swing. Whee! Whee! I'll get you for this. Whee! Glad you could make it. Lucan's just over there. Accio! Levioso! Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! Neked véged van, kis csávó. We'll make you regret signing up. Várj. Target lock, caps lock. Jézusom. Breaks through yellow shades. Hát ez... Bukta lesz. Protego! Levioso! Come on! You're better than that. Is that all you've got? Levioso! Igen? Levioso! Like a winner! Tudod, kire emeljékezzek. Victory. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall.
Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. Lehetetek a házba. Csak mondom. Revelio. Éppen van valami, de ide se tud bemenni. Nem, bazd. Mi van? Na hát Accio. Levioso. Semmi. Revelio. Értem. Kezd. Pénz. Jó lesz Hogwartsba, majd szerezek saját percet. Hát I've always said travel broadens the mind. Levioso. Accio. De mit Levioso. kell csinálni? Accio. Én nem tudom ezt a varázslatot, mi? Revelio. Pont itt toilet? Jézusom. De kéne még lenni, nem? Találtam. Azok nem ide kell... Ezt még nem értem. Ezeket hogy lehet fölvenni? Nagyon szívesen beütöznek már. Jó. Gírmenü. Aha. Én nem tudom még fölvenni. Se. Azt is elégvetem. Nem baj, nem fog bazári majmot csinálni. Mi lenne bazári majom? De nem. Challenges. Ez például complete 4 main story quest, ebből egy van meg, és meg lesz a legendári kép, ez kurva jó. Még a, hogy hívják, mission rendszer nem teljesen egyértelmű. Megértem. Rajtó, köszönöm. Jupi! Accio. Revelio. Csing, mit csinálunk?
Nekem ez semmi bajom, hát most Istenem, nem érdemli ki a karakter, nem érdemli ki. Merre kell menni? Merre kell menni? Bocs. Sietek, de nem tudom hova menni. Mit professzor? Ó, professzor vezéreket. Oh, my exams. Not a one of them deserves more than a C. Hagytuk a legfőben. What are you up to now? Revelio. Nem tudom, hogy került be. Lumos. Rájön. I tried doing homework in the dormitory. Egyébként igen, meg elég excentrikus a karakterem is. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... What was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Jó, ez meg a godia. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Oh, te éneket tudsz, Björn? Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local.
Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Quest complete. Here. Speak to Ronan to receive your further assignment. This is the type of quest giving you. Értem. No cicca. Na, Facska Mati. Még egyszer megsimogatnak. Valami, mint az én titám. Az is ilyen. Patrikéke, hogy ki volt záró szobából, már itt ugrálna az asztalon. Na, jó, megyek, mert a világ legnagyobb varázslójává kell válnom. Csókolom bácsi. There you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. Hát meg kellett volna kérdezni, mi a task. Na mindegy. Nem ezt akartam, hanem nem ezt mondom. Professor gave me some assignment to complete and done will teach me Reparo. Kurva jó, de mi a task? This is the right area. I wonder where the flying page is. Mit kell csinálni? Accio. Levioso. Revelio. Levioso. Revelio. Levioso. Revelio. Akartam megkezdeni, mi a célja, hogy azt hittem, hogy ez ilyen kötekedős verzió lenne, de el kellett volna tudni. Jaj, hogy hello, mi? Levioso! Nem az kell. Másik. Got it. A flying page must be around here somewhere. Brilliant. Brilliant? Az hát, brilliant vagyok. I trust the preliminary tasks weren't too much. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Bonyolító, ha? Mennyi! Oh.
That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the wall. Allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Complete assignment. Nagyon jó. Akkor viszlát, professzor. Ja, mennyi munka van ezzel? Na, menj már onnan. Trekkeltél? Akkor menjünk. Hogsmeade-be. Álljunk, jó barátok. Hogy a fejtek oda? Merre? Nézni kéne a pöttyöket. Wii! Gyerekek, ez a játék nekem kurvára bejött. Az ajtókat nem szeretem. Mondom is össze kell lakok, jó? Hát én csak egy gyűjtögetem. Merre? Itt le. Itt balra. Várj, itt van a kincses leldet. Revelio. De nem többen jó van. Itt kell menni. Ó, ott van. Nem, az sincs. This cannot possibly be as difficult as it seems. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind, but I'm not sure what to do next. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something new. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Revelio. I suppose one could spot. This looks like the location from the painting. What could be so special about it? Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. No, akkor menjünk a főküldére. Azt hiszem, ez elszok egy darabig. Bocsi, érkezem. When my grandfather... Hoppá. Fölfedezek én minden titkot. Jepi! Wii! Revelio. Ez kurva jó, tesz a két dolog, hogy gyújtorát. Thomas Joystick. Hello, looking for me? Jézus, de furán köszönöm. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good.
Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Nagyon élem. Rég kapcsolt ki ennyire játék. Jézus. A spanolása szép volt. Akarok. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Broomot. Really? Yes. I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might prefer to be in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. Reparo. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. Te mire beszélsz? Anyám, mozgatod meg. Jobban érdekli a repülőlocsolók annak. A víz is szebb. Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas. But that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much. Revelio. It has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Igen, télen szebb. Úgy érzem magam, mint amikor a Harry Potter első részére mentem moziba. Jézusom, az az érzés. Oh, wait, over here. I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. Mire jó, de én szeszedem. Úristen, de szép ez a játék. Jézusom. Look, from the Forbidden Forest. Hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. Revelio. I think they're calling it forbidden only. Szia! Hopp. Nem szia, várjál meg! Pass that ruin. Azt hittem be tudok menni, de nem nyit össze. Nagyon jó. I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. Yeah. She said that? De te lány vagy, és azért neked jó kell ismerned, és neked kell vezetned, mert én fiú vagyok. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. Így van, nagyon jól mondod. És mégis megvannak azok a kapcsolatok, amik viszont hozzákötnek a Harry Potter univerzumhoz. I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. Ollivander. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too.
nagyon élem. Úristen. Jó van, további jó gyermekkor újra, és nekem mennem kell, majd visszanézek még azért. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. See you, PNG. Hello, hello. Köszi, hogy itt voltál. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Jemmy, guys, ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Oh, Mr. Moon, a demiguise. Előítéleteket én had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a Bocs, azt state. hittem meghallgatjuk a részeknek az okbejtéseit. Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. Cambridge. Hogwarts. Forbidden Forest. Jó, hát ezek a táblákat szépen felrakosgatták. No, Trolls lett. Hát igen. Ja, az meg. And here we are. It is hard to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Revelio. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Revelio. Levioso. Reparo. Accio. Jó, akkor tényleg nem tudok írni. Revelio. Jó kiragoltam a házat. Ez valahogy így bennem. Eljutott emlékekbe. Hoppá, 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 hello, mi? Accio. Ja, az, amit én keresek. Ó, már, nem orcog. Revelio. Accio. Revelio. Ez kint van. There are a few students here. Állj meg! Accio. Revelio. Na, gyerekek, gyűjtögetünk, szépen haladunk előre. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand? Of course!
You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience helps me az erőnek a fókuszálására. We can meet up in the town circle when you are finished. Ezt én sem értettem, hogy mennyire... Enjoy yourself. I will see you soon. Kösz. Itt vagy. Tippelkezesz Ollivander. Ez a joke shop. Egy pálcát keresünk. Azaz. Jó. Merlin's blooming beard. Not again. Úristen, Ollivander! I'll be right with... Ah, it's you. Ja, it's you, just a moment, please. Azt a just momentet, azt... Hello, sir. I'm looking for a new wand, yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? Gondolom, hogy felmenni. No, mi volt annak? Mi Ollivander volt? Yes. Emlékeztek, srácok, hogy Ollivander volt? 10.5 inches? You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Érdekes, hogy nincs vezegedik. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Ez jól néz ki. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes. I think you might be the one. Here. Fekete legyen. Take it. Classic Grey. Össze vannak állítani? Nagyon jó. How intriguing. Curious indeed. 49, ez bazdmeg az egy bot. 12 inches. Még nem épül. How intriguing. Hogy van angolul? Fordítva. Birch. Pillanat, mindjárt. Curious indeed. Nem már, nincs nyírfa. How intriguing. Beach az a tölgy.
Vérbükk. Akkor Vérbükk kastély, kedvenc Sherlock Holmes novelláim egyik alapján ilyen Beach. Squire Brandy. Curious indeed. 14 and half. 14. How intriguing. Legyen 11 inches. És mi legyen a bele? Unicorn, Phoenix, Dragon. A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. Curious indeed. How intriguing. Ez legyen. Vagy ez ebből van, csak fekete úgy látom. Curious indeed. Nem tetszik, ez túl redős. Nekem nagyon egyenes, tetszik. What do you think? Igen. Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Lumos. Szép szemben. Értem, több. Mikre bolygóni van benne? Nagyon jó. Bocsi, Oli. Revelio. Azért már csak ilyen vagyok. Kirabolom, akit tudom. Mi a következővel menni kell? Ezzel mindig azt háztam ki, ami előtt éppen áll. You'd think knowing spells would simplify. Anyád. Ez mi, Madame Színi? Azt nézzük meg. Hello. Oh, come in! Come in! Welcome to Madame Snelling's Tress Emporium. I'm sure I've no need to introduce myself. They used to call me Snelly. Oh, Snelly! Why aren't you studying to be an aura? But I showed them. They're stuck in the dust at the ministry and I'm here thriving. Absolutely thriving. But look at you. Look at you. I can certainly see why you paid me a visit. Looking for a change, are we? Why not, I say? What sort of change? Some are going for that muggle with consumption, sort of death becomes me allure. But you won't find poisons here. No need for chloride of lime or ammonia when you have magic.
Why don't you spend a moment choosing how you'd like to look? You can change your hair too if you'd like. What services do you offer? Nem nézzük, mit lehet itt csinálni. What is it you might be interested in? Ja, külsőt meg tudom változtatni. Nem tudok magamnak ilyen hajat adni. Vagy ilyet. Na miért nem fordulsz? De miért nem fordítja el a karakter? De... haver. Jó, nem változtatunk külsőt. Köszi. De nem az, hogy akit gondoltam, biztos benne szabályozni. Na jó. Akkor mi kell nekem? Ez mi? Annyi duksz a switch shops, talk with wizarding confections. Fudge. European Sons. Rosemary Square. Voltam már. Majd ott is kéne vennem. De majd kurvára nem hiszem, mit kéne venni. Mindegy, elnézzük. Meglólóba, hát igen. Én sem biztos, hogy feltétlenül. Csak hogy mennyi... Jó, szerelmesek ebben a játékban. Istenem, csoda. Hopp, ott egy repülőkönyv. Hol lett? Rebellion! Tedd fel magad, csak. Csokom néni, nem látott egy repülőlapot? Az ebben én itt láttam. Jó, ez fájni fog. Picit fáj csak. Veletek mit kell csinálni? Nem Rebellion! Jó, viszlát. Ez a játék, ez úristen megvett kilónak. Jó, de fostam tőle, szar lesz. De... Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo! Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Ezek túl drágák nekem. De várj, nekem innen kellene? Okay. Seed packets. Nem tudom, ebből mi kell. Kicsit elveszettek egyszer magamat a Hogsmeade-es kalandba, hogy mi a fasz kell nekem itt venni. Kaptam valami bejegyzést.
Go to Hogsmeade, visit Tommy and Scrolls, visit G. Pippin's potion. Oké. Én meg kicsit könnyen. Go to a G. Pippin potion. Ide kell jönni. Jaj, ne ugrál már mindenre, főhülye gyerek. Menjünk G. Pippinhez. Revelio. Welcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. A potion's really that versatile. They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Okay, csukkolom. Több ennyi az eszküpet mélyebben. Hozzáérek a Windows gombhoz. Várjál, kirabollak. De subscribe. Hogy ez van rajtam? Értem. Isten. Revelio. Oh, hello. Valami volt, Na, elfejtettem, mi volt a küldetés. De quest. Tom's Scrolls kell mi meglátogatnom. Jó. Tom's Scrolls az mit tesz? An inquiring mind. És itt végeztük, akkor tartok egy rövid WC szünetet, Pardon és me, sir. folytatjuk. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown.
I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. No, Revelio. Well, that's everything. Better go and find Natty. De várjál, nálad már voltam. Tényleg kire voltam. Tudom a lépcsőt kinyitni, ugye? Na jó, akkor egy rövid szünet, és utána jövök, csak sem tudom meg a mindenképpen. Mindjárt itt vagyok.
is tértem. Jó, most hova megyek? Vissza a kastélyba? Ja nem, gondolom találkozok a csajjal ott. És elmegyünk sörözni. I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one. Are we weakening him at all? We have to wrap this down. What was that? I was trying to beat him at his own game. I like it. Do more of it. Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, Officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Repairer. I will see what you want. Lucky they didn't do more damage. Revelio. Repairer. One less thing for Officer Singer to worry about.
how inconvenient travel was before I invented blue powder. Vagy meg ki kell javítani. Mi tört itt el, aminek nem kéne. Megéreztem. Ugye, hogy értem, az egész házat. Repairer. Egy napja van ez, hogy egy házat építek. Oké. Bocsi, én úgy látom, itt van mit kirabolni. Cicca, de sziasztok. Ilyen cicca, hello. Hát ezek önök, mint az enyémek. Istenem, de cuki. Revelio. Az már durva. Értem játék. Morálisan megkérdőjelezhető a karakterem, de jó piáris és segítőkész. Várjál most, a barátnő hol futott? Duga, ja, bejött ide? We were just talking about you. Ez a szabályszóház. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. Na, mit lehet innen választani? Ez mi? Drakonik? Nem látom. Ezt az egyet tudom. Jó. Mennyi pénzem van, szól látom, 436. Aha. Várjál, szelleni is tudok? Nagyon jó. Akkor eladom neked ezt a szart. Mondom, eladom ezt a szart. Eladom az alapot. Azért nullát adsz? Deluxe House Club, azt nem. Oké. És akkor most nézzük, mi van. Nem lehet megnézni? Aha. Miért tudom forgatni a karaktert, ez föl? De tudom. Oké. De még elgondolkodok. Ezek legendarik. Nem lesz ki rosszul. Nekem a cipő, mert nadrág nem tetszik, ami rajtam. De az nagyon nem. Nagyon hajszányít jobb csak. Te mit is tudsz? Ó, hogy így is tudom mozgatni. Nekem így... Jó, leszarom.
Basszak, ezt nem is láttam. Ja, Jézus, dehogy. Köszi szépen. What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer. Shall we head to the Three Broomsticks? Sounds like a good idea. Wonderful. Just down this way then. Még előbb kiraboljuk. Mindig kiraboljuk. Revelio, battle-worthy items. Látod? Nem is kell messzire menni. You're most welcome to peruse my shop at your leisure. Önüllőző szak. Lumos. Revelio. Ó, itt is van valami. Na várjál, a hátsó voltunk. Jó, ez olyan érdekel. Kaptam szépen bácsi a lootot. El a kollektor. Ez szükség. Lumos. Jó, akkor Gears. Van ez lesz. Király. Jó. Akkor menjünk. Revelio. Assuming it is not too busy, you might even meet Serona, the owner. She is a charming hostess and a powerful witch. Yo. Good one to know. Accio. Revelio. Kurva életbe. Az a kurva. Potato. Jó, nem ezt akartam. I've always said that travel broadens. Revelio. Ott van. Accio. Na, menjünk, mama. Ő apának. Gyönyörű gyerekeink lesznek. Csokik. Nem karamellnek. Jött persze ezek a kackenek, amikor így bevág, ez szörnyű. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. Értem. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the Three Broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serona. You be well. Now, what can I... Oh.
There's a face I haven't seen before. Ez egy férfi? It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Bloodshed? Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Bloodshed. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Szó szerinti fordításosságról írja szerintem. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls, Ranrock, and Rookwood. What are you not telling me? I promised to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. I think that now might be a good time to head back to the castle. Lumos. Úristen, de szépen megvilágította. Ne tört ki a nyakad, légy szíves. I am certainly glad Serona was there. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on. Tony, nagyon szépen köszi, and I hogy hope itt you will voltál, tell remélem me. jól érezted But for magad. the moment, we should return to the castle. Jó éjszakát. Professor Weasley will certainly hear about the troll attack soon if she hasn't already. I don't want her to worry. You must return to common room for night. Access the map. Jó, hozzá accesselek a maphez. Go on Hogwarts. Hogwarts, az. Tudnám, hol van a common roomunk, az kurva jó lenne. Új. Gáz van. Értem, én azt akarom, csak nem tudom, hol van a... Nem tudom, hol komódunk. Az biztos, hogy a tóhoz közel. Segíthetnő játékban a common room. Szóval valami wingben lenne? Nem. Ó, bassz meg.
Raid, raid. It's a raid. Smogi, nagyon-nagyon szépen köszönöm a raidet. Köszi. Sajnos nem tudtalak nézni, úgy néztelek volna, de nem akartam lelőni magamnak az első benyomásokat. Imádom ezt a játékot. Imádom. Kurva jó. Viszont úgy hallottam, te is hogy lettél? Glitterines. Hol a faszomban van a komorumunk? Hogy kell travelni? Nem tudom. Végre tudok bezoomolni. Szia Dávid, hello. Fast travel a komorum. Azt akarom, bazd meg, de nem tudom hol van. Meg fog halni. Segítség! Nem tudom hol a komorum. De nem itt van, hát a túra nézünk. Merméd... Várjál. És hogy kell fast travel-rölni? Itt van. Megvan. Yes. Mission accomplished. Yeah! Jó helyzet, Smogikám, hogy vagy? Neked hogy tetszett a játék? Meddig jutottatok? Jókorán kezdtétek, ugye? Hihetetlen konzolosoknak 4 órával előbb. Hát, mondjuk februárban én annyira nem erőteljes kijelentéstelen, de nekem ez a játék, ez úristen. Ja, nem, hogy 4 órában, éjféltől, ja. Ezt megtudtam. Totál ki voltam. Mi a fasz? Revelio. Kit lehet kirabolni? Lapunk almát. You received an post. Professor Fig, come and see me and discover something in the locket we found and Gringotts. Kellett. Én nagyon-nagyon féltem tőle, úristen, hogy el lesz kurva. És annyira... az eleje olyan, úristen, mondom, ez tényleg így kezdődik, mert mi? Meg dolgok, de onnantól kezdve bekerültünk a Roxfortba. Jézusom. Megvett kilóra. Egyszerűen újraélem a gyerekkoromat. És folyamatosan... Lumos. Ez is nem tetszik. Nem tudom, nekem minden tetszik ebben a játékban. De itt volt valami Pingé szerint valami szennyvízvízes, és nem tudom mire. Ezt még soha nem. Ez mire jó? Majd ez is kiderül. Ja, ezt már még nem pörgettem meg. Nem tudom, mire gondolt. Mindegy. Ide tudom gyors tárolni, mert én nem féltem tőle, már az első perc az volt, hogy az meg persze. Nekem is tetszett, csak nem tudtam, mennyire tudok beinvolválódni a történetbe. De várjál, hol vagyok? Mert ezt jó lenne látni most. És hol van a mi komorunk? Itt. Jó, megvan. Itt a nagy szarnak a tövébe valahol. Jó, meg lesz ez. Illetve hát az első, nem az első perc, hanem a 2021-ben, amikor megláttam ugyanez a játék, én azóta gondolkodtam rajta, hogy na ebből vajon mi lesz, meg hogy tudják megcsinálni. Nagyon vártam, hogy a Gotham Knight-ot, ami egy nagy rakat szar lett. Tehát szerintem a szörnyű volt az a játék, nagyon vártam a Callisto protokollt, amit ugye hát nálad néztem, és hát... Szóval kurva arra irányba megyek. Mondom, hogy nem jó irányba megyek. Hí, már ki ajtó. Köszönöm. Viszont elköszönöm, hogy nem kell venni. Jó étvágyat, Smogi, jó étvágyat. Puszilom Fannit, és köszönöm szépen a raidet. Köszi. Ó, bassz meg.
Mióta tájékozódok itt a térképen, mint GTA-ba. Felfele kell menni. Ha, felfele. Hey, Fligvik. Hello. Te nem a... Nem is vak. Akkor csak paraszt. Ajtó. WC. Revelio. Hello. Nem, mit lehet itt pénzt lopni? Mi folyik itt, kérem szépen? De ne. Tudom használni a WC-t. De csak le tudom húzni. Ó, oh, bazd meg! Reparo. Beszarok. Revelio. Lumos. Revelio. Handy resource indeed, your field guide. Hát a klinikat kaptam rá. Reparo. Hello. Napványát. Félráda, mert akkor mit kell csinálni? Levioso. Lumos. Reparo. Accio. Hát jó, tapni vele sem. Leszólni. Menjünk a... Bocsánat. Elnézést, bocsánat. Itt kell fölmenni, gondolom, lépcsőn. Várjál, tudunk lépni? Reparo. Revelio. Accio. Reparo. Rossz gomb. Levioso. Nem jött össze. Majdnem. Na menjünk. Vagy flit. Professor Fig, as if my shadow wasn't congested enough to miss his charge with the level of a new student of Hogwarts at 50, or if you believe, this is the David Scott and I have still please see Professor Weasley for details. Elnézést. Revelio. Valamit csinálja. Nem látom még. Mindegy. Meg lesz. Gyönyörű ez a játék. Az egész. Na, jön az öreg prof. Beeste, vagy mi ez Isten, ez a föl már tápászkodik. Akkor folytatódik. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me.
And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. És a trollon is ilyen goblin fém volt. The Locket's Secret quest completed. Na várjál. Ez challenges volt, nem az quest volt. Aha, megjelent. Várjál. Ne! Basz meg. Tudok kesztyűt váltani. Nem tudok kesztyűt váltani. Azt hittem, hogy kaptam egy kesztyűt. De ez mi? Revelio. I don't think I can do this now. Best to come back. Accio. Levioso. Jó, nem jött össze. Elpróbáltuk. No, az ennyire nem szabad a játék, itt leugorja. Ami nem is van meg különben. No, hol ott lenne a garok, de nem. Azt hiszem, ma van. Jó. Itt egy bárra. Blokkolt lehet a baszó, ugye? Revelio. Levioso. Jött össze. Heard you're defending Hogsmeade against trolls. You know, there is such a thing as trying too hard. Nem, ez... Vakvajon a csávó? Szerintem igen. Don't get too cocky simply because you had one victory. Revelio. He never backs down from the fight. No. You can't imagine how inconvenient that was. Szerintem lebbre kellett volna menni. Hello there. Perhaps you can help me. Elfelejtem. No. Yippee! Whee! Körge, fürge, mürge, ürge. Revelio.
student were to help me with my sad predicament. De kurva nehéz a Rox. Ez vissza. Nem tudom, sose voltam. I believe... I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Revelio. Lumos. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Igen. Hétpecsétes titok, tehát mindenki tud róla. Off on another adventure, are we? Ja, Revelio. Ez a feladat, hogy nyerjék ott. Az igen. Some kind soul help me. Complete a round of spell combination. You can brutal. Jó. Ugyanott lesz, mint az előbb volt. Revelio. Mi ez a kék? Argyllshire. Ez olyan lesz. Van róla. Ready for another round? Igen. I think so. We shall see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to, Jewel. Nekem itt van az emberem. I know, Sebastian. I know. Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Yes, Natty. Then let's get to it. Nattyvel közösködünk mindenben. Ready to get thrashed? Jó, valahol hát egy kis cső. Apologies in advance. Mit, ti hárman lesztek? Ötlök, kapszlok. Well, there you go. Stupid one. Accio. Levioso. Stupid one. Accio. You're better than that. Levioso. Descendo. Oh, there goes my wager. Arresto Manego. Levioso. Accio.
Accio. Protego. Levioso. Levioso. Accio. Levioso. Expelliarmus. Protego. Levioso. Accio. Levioso. Accio. Levioso. Az, levertük őket, mint a szar. Hát ez geci hozzájáték. Bravo! I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Jó vagy. Perhaps I should stick to potions. Hát igen, meg volt a szebb. Seems I'm out of the tournament thanks to you. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Mm-hmm. That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Accio. Levioso. You'll get it! Next time, perhaps. Ezt Accio tudod be. Accio. Something. Accio. Ah, ez volt a feladat. Excellent form. Levioso. Jó, értem. Accio. De, bazzán, ezt kell. Levioso. Kurva életben. Levioso. Keep trying. Ez meg. Jó, töltődj fel. Arra megyek én is. Akkor. Levioso. 1, 2, 3, 4. Good one. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Challenger lettem. Haha. Assignment's all finished. Úristen, de hosszú név. Martinez, Frugo, Jensike. Nagyon szépen köszönöm a követést. Köszi. Jaj. Na, akkor most már tudsz egy gyújtani? Jézusom. Holy motherfucking shit. Igen, erre. Whee! If only a new student were to help me with Hol basztanak, föl kell menni a lépcsőt. might some kind soul help? Megjöttem.
Csokolom. I trust Mr. Brattleby was able to... I finished all of the tasks you gave me, Professor Hackett. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Yeah. Ez épp hogy. Incendio. Na most már úgy láttam, hogy nem szerintem Left spell slot. Nincs több spell slotom. To use a spell or written. Csak így működik. A riparót van ide, még nem tudom behúzni meg. Mindegy. Incendio. Nagyon jó. Bocsi! Hova? Beszélni kell? Beszélgessünk. Return to Professor Fig's classroom. Ja. Levioso! Accio! Levioso! Ó, van. Már nem fog elő egyszer már. De szerintem nem jó, hogy a spell slot, hogyha ezt tudom rendezni, akkor még nem rendezem át. Legyen a... Accio. Ez. És ez. Így. Jó. Ez mi ez? Ó, te. Köszönöm szépen. Jó esett. Ezek a kicsi apró részletek, baszok, annyira jók. Szerintem ezért zseniális ez a játék. Ezek az apró részletek, finom kis apróságok. Várjál, ja nem, itt meg kell kerülni. Itt az ajtó. Ja, így jöttünk. Ja, bent. Ah, there you are. Igen, itt vagyok. Ja, azt tudom, beszélünk is. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hackett. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Oké, megyünk.
Revelio. Nem, várjál, hogy van? Szköndió, odahozom, nem. Hogy volt jó? De így a jó. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Akkor beszéljünk Sebastiannál. Tudom, hogy itt van, azt meg nem tudom. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Oh, it's... I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. If you say so. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. You might need me. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight, and tell no one. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution to Wolfgang. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Levioso! Accio! Incendio! Revelio! See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner. So don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light. Just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Varázslatok ingyenesek, ez jó. Bassz meg. Hát jó. Disillusionmentet akkor berakjuk most a tűzhelyére. Nincs teper, ugye? Aha. Jó. Quietly now. Okay.
told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Alohomora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Alohomora charm on the lock. So now it's just this key. But don't worry. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Is someone there? Is that you, Peeves? That wasn't so difficult after all. How to find that book. I'm quieter than a jobberknoll. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Most végre használni fogom az én módot. Erre vágytam. Ghost, don't let her see you. Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Phew. We must remain unseen. Leviosa. Azon is most kéne reparálni. Nem működött? Leviosa. Back here. Who have we here? Sebastian Cello and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be.
Naughty, naughty. Ajaj. You'll get caughty. Peeves, don't I'm you... going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Reparo. Jó. Jézusom, az ezt írja durvább, mint gondoltam. Of course, traces of ancient magic. There must be more. That's it. Ez komoly. Where might this lead? Ez most komoly. Lumos. Ja, szittem valami. Lumos. Accio. Levioso. A varázsat kérte ez talán a... Ah, I need to wake up that rune over there. Accio. Levioso. Mi? Ez kellett? Szarsz. Reparo. Fura. Ez... Mikor is azt szoktam. Not surprising. Guards at the ready. Revelio. Oh. Hát jó. Bocsánat. Explicit combos, blah blah blah, collecting this way, wait, okay. Jó, ez a kék, az az Ancient Magic, hogy hívják? Mindent értek. Accio. Levioso. Accio. Levioso.
This must be the way forward, but to where? Accio. Revelio. Nearly there. Best keep my wits about me. Incendio. Protego. Accio. Lumos. Incendio, Levioso. Incendio. Incendio. Protego. Stupefy. Accio. Levioso. It is a book after all. Imádom, Sky, komolyan mondom. Nekem így... Még februárban csak, de szerintem évjátéka lesz. Nem tudom, hogy az LMV2 meg a Talker milyen lesz nyilván. De ez... Annyira bele tudom magam élni. Úristen, nagyon. Gyönyörű a... Tehát nagyon. Olyan jól megfogja ezeket az apró kis dolgokat, ami miatt jó lesz ez a játék, a hangulat. A harc, az... Ja, így az irányítás egy picit nehézkés, de összességében... Jó. 2021 decemberében láttam meg, azóta várom. Én egyre jobban féltem tőle, milyen játékok kijöttek mostanában. És tudom, játszottam a játékot, most tudom is volt egy játék. Toltam, meg amit vártam. A Pókembert toltam, ez nem új. God of War, tehát ez is valamikor kijött januárban. És ezekről tudtam, hogy ilyenek. Ez teljesen új élmény. Aha, és imádjuk ezt. Ő nekem odabasz az a játék. A kastélyba elfutkolások az alapmágiára megtalálsa minden. Jó lesz az, csak meg kell szokni. A Forspokennek van azt hiszem picit hasonló, de ez annál jobb. Meg tök jól lehet kombózni.
És ez a kombózás szerintem ez a geci nagy You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach. Welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Értem, tehát ezek, hogy aki 5. évben kerül be, ez a kor valami különlegesség. Szerintem lehet majd... Várjál, mindjárt. Csak menjen végig a... Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Őt ezt a pívet ki kell nyírni. Akarom mondani. Várjál, gyorsan. Tehát ezek föl fognak nyílni. Szerintem akkor ezeket lehet quickshotolni, és ide be tudod rakni éppen milyen magicet akarsz használni. És akár ugyanazt is berakhatod többször is. És akkor cooldown így ki van lőve. És itt, ha megnyílnak ezek a slotok, akkor nyilván lefele is lehet húzni. Ha nem, mire gondoltál? Jó, itt vannak a járvátok. Bocsánat. Na szóval, van egy nem, az a más harmadik. Kell egy... Igen. Kell a láthatatlanság csodaszere. Meg kell egy... Romusz. Azok alapnak jók. Jaj, de megértem, mi ez olyan fény. Valószínűleg nem kell azt nézni, de én azért. Én úgy gondolom, hogy mondjuk ide beraknám a tüzet, és nem tudom, hogy dupla egyre mondjuk lehet, vagy kontroll egyre, nem tudom, mert nem jutottam oda, és nem ismerem a játékmechanikát ennyire. Ez mi ez a filmfelhő?
ezek a transfiguration, látod? Ja, bocsánat. Meg az is lehet, hogy lesz 5-6-7, 8. Aztán meg control 1-2-3-4-5-6-7-8. Csak nem bukjuk itt éjszaka. Hopp, várja, rossz irányba megyek. Ó, ez hülye gyerek, mit kell fölvenni? Erre. Nyilj már ki! Az ajtók, ezek vannak szarul meccselni a játékban, olyan lassan nyitja ki őket. És itt ennyi idő alatt. Kicsit a Resident Evil-nek az első részét eszembe. Ahol ugye az ajtó kinyitás volt a töltés. Jobbik előbb-utóbb meg oda vesz az elét. Ahogy szól. Jó. Quest begin. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's csak eljutok oda, hogy nem mutassam, Fig, you have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Revelio! Superb, well appointed. Hát ez azért többet ad.
Destroy. Miért jó a Destroy van? Kicsit érdekes módon a tavaly februári játékra emlékeztet, ezt olvastam. Gyorsak akartam a Dying Light 2-re, ott volt egy pár dolog alsó érzésem. Na várj, most lett update a collection. Nagyon csodálatos. Collections. Jó. Keep switch my mysterious designs. Jó, és most akkor bent van a gear menübe. És hol? Értem. Értem, és hogy a kurva életbe tudom használni. Értem. 4%-nál járok, ez kemény. Meet me in Lower Hogsfield as Játszom soon már as 4 órája possible. minimum. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. No. Challenges. Quest. Nem. Nem. Quest, baszol nem. Logic class. It wants me to practice avoiding attacks by dodge rolling. Ezt az előbb is. Ja. Most ez nem érdekel. Wait here to advise time from a date. Lehet a day. Ilyet is lehet. De most ilyet miért csinálsz velem, hogy nem engedsz tovább játék? Nem akarok. Isten verében. Ó. Látszik rendesen. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Revelio. Oi, can you help me? Hello? Were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following a treasure map, to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Following a Hogwarts treasure map. Count me in. Wonderful.
Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Where do you suggest I search first? Based on a cursory review of your map, I'd suggest somewhere near Hecat's classroom. Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Értem. Revelio. How nice to see you, my young friend. Accio. Oh, don't do that. That's not necessary. Érte. De félőbe kéne jutnom. Várjál? Aha. Hopp. Levioso. Accio. So much better. Várjál, ez mi? Ez főküldetés? Revelio. Na várjál, én most nem akarok oda beszélni, más küldetést akarok csinálni. Akkor ezt... Na. And have you... Most ezt bekrekkelte? Lehet valami to practice everything. Igen, sikerszóval tudtuk kezdeni. Nézd meg. Értem. Hol a faszomba? It's time to prove your dueling metal and see if you school champion. Meet me at the useful. Ez rohadnál meg. Meet me, oké, mindenben találkozunk. Let's see me in this girl. Oké, ez megvan. Ezek vannak. Akkor nekem hol kéne mennem? Jó. The library. Ide kell jönni, jó. Most mi történt? Holnap F1? Szerintem nem tudom, szerintem ezt fogok tolni holnap is. De már kéne majd lassan. Nem, gyakorolni is ártana. Ah, a rhinoceros. I wonder if you might be able to help me with a small, You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons.
I suppose it must seem that way. I'm not sure it's justified. It's often been a matter of circumstance. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Mumush. Are you afraid of your own shadow too? Well, they seem innocent, but their tongues can be most disturbing. Exactly. I wish more of our fellow students agreed with you. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. I'm sorry, but you have to admit that's rather clever. I do not have to admit that. Everett said the same thing. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumor has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. Bartholomew Chobrimort. What sort of plants should I expect in the hidden herbology corridor? I haven't a clue. But have you seen the kinds of plants Professor Garlic grows? If the previous professor was anything like her, I'd imagine they're not exactly harmless. Professor Garlic. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get proof. I shall be forever in your debt. Én örülök, de én kurvára örülnék, hogyha elküldi arra a missionre, amit én bequesteltem. De nem. Sounds intriguing. Tisztán értem. Jó, leszarom. Majd kiadj. Ez be. Find the location displayed in the painting. Revelio. This looks like the location from the painting. What could be so special about it? Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Custom. Accio. Levioso. Lumos. Let's get you back to your frame, little moth. Meg folytatjuk. Oké. Ha! I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Dear, I shall get in trouble for this. Lumos.
Jobbá. Levioso! Accio! Értem, mit kezdett sem. Levioso! Accio! Revelio! Lumos! Mit kell csinálni, drága? Egyetlen kis siker. Na jó, akkor menjünk arra, mert mondja a mondani való. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Meat, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. Yay! Whee! Jó, ez kész. Toljunk észre, spell. Hello. Köszi. Hát ezeket azért nem látom még, mert nem vagyok eddig a szinten. De kicsit tényleg Resident Evil-os volt az ajtónyitás. Revelio! Jaj, szép vagy. Valami vizet kell rakni meg valahogy. Lumos! Jézus, mert a hangra is figyeltek. Sose tettem észre, Lumusnak volt a filmben ilyen hangja. Beszarok. Egyszerűen félelmetes. Jaj, szétbaszok mindenki. Hello, Sean, I'd like to practice with the training dummy. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time... That'd be brilliant. Wonderful. I'll say if you need to stop. Nem az, hogy le tudták kopizni, hanem egyszerűen, hogy odafigyeltek rá. Na, várják. Accio, incendio, levioso. Excellent form. Ja. Mi lesz a következő? Incendio. És belém, bazd meg. Levioso. Next time, perhaps. Na még egyszer. Levioso. Accio. Something. 3, 2, 4. Levioso. Accio. Incendio. Jó, viszont le tudták kopizni, milyen részletekre figyelnek. Ez nekem szokott tetszeni. Accio. Incendio. Keep trying. Hát meg. Gyere rám. Na. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio.
Azért lett kifogy a varázsa. Ez lassabb. Accio. Incendio. Leviosa. Accio. Incendio. Megint majdnem kimerültem. Impressive wand work. Persze, I'd hate persze, to face Sky. you in a duel. It was just a dummy. It was only a training dummy. True, but it's a difficult dummy. Believe me, I know. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. Ezek a gyereknek elég nagyobb a pofája. Hello, Lucan. Is the final round of crossed wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Már 2 napja gyakorlatilag gyerek. Absolutely getting. I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Persze. Yes, Natty. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the Most már 4-en vagytok, Geci? Nem egyre jobb varázsok, hanem egyre több. És mi az én karakterem feljön? Az jó. Accio. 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 Protego. Incendio. Accio. Incendio. Accio. Arresto momentum like a winner. Accio. Protego. Incendio. Accio. You're better than that. Arresto momentum. Protect. Lumos. Bazzai, nem Lumust akartam. Accio. Incendio. Accio. Protego. Accio. Ráide. Accio. Protego. Accio. Leviosa. Incendio. Legyőztek. They made a crap's breakfast out of you that round. Care to try again? Hát nyilván. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Szétrugom a picsájukat. Protego. Expelliarmus. Accio. Levioso. Incendio. Jó felütöttem. Protego. Descendo. Lovely. Azt meg. Elakadtam. Na jó. Nem Care to kapcsolunk. try again? Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Arresto momentum. Leviosa. Protego.
Dögölj meg! Care to try again? Persze, amíg le nem verem őket, addig. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Na jó. Accio. Incendio. Protego. Fringo. Nincs energiám. Veo che Lumos passa. Accio. Incendio. Protego. Come on. Arresto momento. Accio. I'm the one. Accio. Incendio. C'è, cosa per... Accio. Incendio. Protego. Accio. Incendio. Igen, már nagyon kéne ez a spell. Care to try again? Az a baj, hogy egyszerűen... Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Geci. Szívósak. Arresto momento. Confringo. Protego. Accio. Accio. Incendio. Expelliarmus. Arresto momento. Protego. That's all you've got. Expelliarmus. Protego. Levio. Fringo. Accio. Incendio. Lumos. Accio. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Accio. Arresto momento. Confringo. Protego. Accio. Incendio. Accio. Protego. Levioso. Incendio. Arresto momento. Accio. Care to try again? Igen, és Adavakadabrába Yes, I'm ready jönnék. now. Very well. Good luck out there. Ezek miért bírnak ki ennyit, bazd meg? Protego. Descendo! Accio. Incendio. Arresto momento. Levioso. Accio. Incendio.
Care to try again? Nem tudom. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Szétbaszom az arcokat. Greedy vagyok, persze. Össze-vissza nyomkodok, az a baj. Ugye, csajszó. Nem jó. Accio. Incendio. Fringo. Expelliarmus. Accio. Incendio. Incendio. Protego. Accio. Levioso. Accio. Expelliarmus. Accio. Incendio. Better than that. Protego. Accio. Accio. Incendio. Protego. Nem jó. Accio. Incendio. Kicsit Care to try again? igen, szeretem a szarrá Yes, verlek. I'm ready now. Very well. Good luck out there. Ezért még geci sok XP-t fogok kapni. Nem. Accio. Incendio. Accio. Protego. Accio. Incendio. Accio. Jaj, hú, bassz meg! Protego. Accio. Accio. Incendio. Lumos. Megint dobusszal vértem ki, hát ez értetlen. Lumos. Fringo. Accio. Fringo. Az előbb kettőt Care to leszettem. try again? Igen, újra. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Jó, jó, jó. Push. Accio. Incendio. Expelliarmus. Accio. Incendio. Protego. Accio. Incendio. Protego. Accio. Incendio. Ez meg, jó a kúrde. Protego.
megpróbálom, amit lehet. Csak az is energy, és megy le az energy, és nem tudok annyit. Yes, I'm ready now. Very well. Kurva szívóság. A orv nem volt azon ilyen kemény. Azt kell egyébként, hogy egyre kell koncentrálni mindent. Ez meg, csak nem látom. Támadnak. Támadásokat így visszafogom. De nem véd meg az anim sem, tehát Ragnarokban, God of Warban is megvéd az anim, itt nem. Itt eltalál. Kemény a játék. Yes, I'm ready now. Very well. Good luck out there. Na nézzük még egyszer. Na most szét kell verni őket. Ki kell PC-zni. A leggyengébben. Accio. Incendio. Ott vagy a leggyengében. Nyomom a kút, bazd meg, és beakad. Körre sikerült. That was nothing. I'm just getting started. If the best duelists in the school weren't enough competition, then perhaps you should consider transferring to Durmstrang. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Yes. Hú, bazd meg. Ez nagyon... Just do it. Gyerekek, ezt a játékot annyira élvezem. Shame it's over. I was just getting started. The best duelist won, I suppose. You can't be beat, can you? Beletapostam a lelkükbe. Ez tetszik, hogy reagál a játék. Hoppá. Úristen, de jó ez a játék, gyerekek. Erre csak áradozni tudod.
kind soul help me? Megmutatom, hogy kell szólni, gyerekek. Ja, hogy ez ilyen... Inkább 14. I hope you're able to take care of everything. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Yeah, that's right. De miért fordul meg az egér? Tartom egy irányba és megfordul. Good work. The dummy is here if you wish to stay. Jó, melyik az a varázslat? Ja, nincs meg. Professor, do you have a moment? I do. What is it? I wondered, did you attend Hogwarts? I did. I am a proud member of Ravenclaw House. Why do you ask? I was curious as to how Hogwarts has changed over the years. I see. Well, the castle itself, as I'm sure you have surmised, is full of surprises. I dare say more than the staircases change around here. As for the students, well, they seem to get more capable every year. Although, we got up to just as much mischief in my day as you seem to now. I used to look the other way at all sorts of roguery when I was head girl. I can tell you, however, that I did once admonish a certain Phineas Nigellus Black for enjoying a sugar quill during a lecture. I hadn't realized that you and Professor Black were, students here together. Appearances can be deceiving. You see, I was once wounded by time itself. How awful. Fascinating. Time itself? I never would have imagined such a thing. Oh. Ah, well, it was the risk I took with my prior position. You may or may not have heard that I was an unspeakable at the Ministry for years. An unspeakable? What does... As you might suspect, I cannot speak about what we did. Suffice it to say, the job was not without its hazards. Now, I hope I've satisfied your curiosity for the moment. You have. Thank you for speaking with me, Professor. Keep up with your wand work. One must always be prepared for mischief, both inside and outside of the castle. De nem. Menjem vissza bele. Gyere, Dami! Verlek téged is, mint a szar. Nem tudom, melyik az a varázslat. Ó, ez. Expelliarmus! You seem to have the right end of the stick, but keep... Accio! Levioso! Expelliarmus may save your life. Incendio! Expelliarmus! Accio! Incendio! Levioso! Expelliarmus! Still at it. Accio! Incendio! Levioso! Accio! Expelliarmus! Incendio! I've always said that travel broadens the... No, ez már herbioló csak lesz.
Yuppie! Wee! Wee! Only a new student was Wee! happy with my sad predicament. Magyarázza két különbséget ott a megfejtő. Kurva jó ez a játék. Wee! Futajtok. Valban nem futunk, hogy mi van? Befutunk. Anyád. Smell. Is she growing Punja's onion again? Wee! Wee! Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. Biológia tanár. A little treat for your auntie. Oh, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. Hát inkább a... How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. Mary The prudent Poppinsnak a... herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bone. Hagridnak és Mary Poppinsnak a közös ivadéka. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber Ízletes known as the fülepirítóssal. mandrake root. De azért valljuk be, megkennénk mindannyian. Accio. Hát ezt a varázslatot mi is várjuk. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip the mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Ez másodévesen. Quickly! Place your mandrake in the new pot and cut down the soil! Olyan irányításai vannak a játékok, hogy beszarsz. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. Yeah. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Mondom, ez Mary Poppinsnak is Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I wonder if hippogriffs like not... Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Én nagyon élveztem. Actually, meg kell nyomnom a space-ről, meg kell pörgetnem, hogy egész gőgő. Nagyon izgi volt. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Pick them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. And time. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Niffler's fancy or roses? Ott van én, csokolom. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. És varázsoltam felé egy felhőt, hogy megöntözzem. The leaves of this one
Jézusom, ezeket meg kéne jegyezni. Úristen, én ezeket nem tudom megjegyezni. Ennyi minden. Small part. Well done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Dear, and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Hello. Ja, kilépte a játékba. 825 másodperc. Addig megvarázsolom. Protego! Nem ezt Revelio! Ezt akartam. Jézusom, erre már holnap nem fogok emlékezni, vagy... Már ma nem fogok emlékezni ennek. Úgy téged nem kirabolni? Ekkora egy... Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Yeah, sure. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian! And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. Brilliant. Oh. Oh. Thank you. I nearly put Sebastian in his... Here we are. Home of the Chinese Revelio. chomping cabbage. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it. They'll do the rest. Protego! That's like hogy mindig. Expelliarmus! Accio! Incendio! Levioso! Accio! Incendio! Expelliarmus! Levioso! Accio! Revelio! Elloptam. Ott van benne. Na, itt nem tudok bemenni. Elég laza itt az oktatási rendszer. What are you up to now? Whee! 6 perc. Itt is átlopni. Látszak lenni. Ezt is eladni. Lehet itt lopni, nem tudom mire jó, de én mindent elviszek. Revelio. Igen, szerintem az azért vannak ilyen tavik ilyen helyen, ahol várni kell, hogy... La. Jó van. Lehessen gyakorolni. Jó, addig beszélgessünk. Hello. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Úristen, téged kell megvárni, ugye? Incendio! Bocsánat, én fel akartam gyújtani ezt a halmot. Did you know that you can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. Someone was practicing with a broken wand in the common. Én nem akarok ezekkel beszélni, ezek hülyék. Te is hülye vagy? Jó, te legalább nem akarod beszélni. Ti hülyék vagytok? Ti sem tudtok beszélni. Dear Professor Garlic, I'm very thoughtful of you. Struggles are my favorite, blah blah blah. Nagyon hasznos levél volt. Még 4 perc. Inspektáljuk meg. Mit tudok hozzáadni?
Expelliarmus! Bazd meg! Elfelejtettem, változtattam varázslatot. És nem is ezt akartam, hanem ezt. Lumos. I think it's rather unique that you can see the lake. Revelio. Repülőkönyveket mindez hiszed? Úristen, de hol lehet lemenni? Téged mind nem tudlak versenyezni. Messze itt nincs. Akkor annyira nem volt izgéz lejötte. Bent izgívnek tűnt. Létre. Nem, ezt nem tudjuk használni, ez hülyék vagyunk. Mindegyik. Ment a mágtan. Revelio. Na mondd el, mit akarsz. I'm sorry. What do I need to do? Garlic said she wanted you to have a go at tending the cabbages. Give them some time to chomp and whatnot. Nothing to it, really. Just toss some of those Chinese chomping cabbages out. You'll see fairly quickly why we call them that. Incendio! Cabbage-et támadja meg a... És hogy kell cabbage-et megtámadni? Cabbage. Hogy támadja meg cabbage-e? Áruld már, drága játék. Santos. Ezt kiválasztottam, igen, és 8-as gomb. Bazd meg. To select a chase weapon from my tool, and toss it to... Értem, és hogy kell csinálni. Áruld már, hogy dobom el. Lumos, Accio, Levioso, Incendio. Ezt értem, hogy működik. A játék kezd foglalkozni. De ide nem lehet behozni a cabbage-et. Ez essentials. Az is érsor van Gigatro, értem. Petrificus Totalus, de jó, azt is fogom tanulni. Nem tudom. Mouths on. Jó étúban. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba-tubers and bouncy bulbs. Raid. The kind of It's a plants that have your raid. back in a fight. Not saying you can't go it alone. Raidet szúj szem. Köszönöm, Well, imagine drága. that wasn't a dummy. Köszi.
I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them if you're keen. Other plants too. Ones your parents would plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Jó, hát nem fogom bánni, hogyha nem látlak téged, ha de közömettel jutottak kínai kell dobni. Zseniális képesség. Akkor föl tudod gyújtani embereket az akaratommal. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragonhide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. Ez újra kezdődik? Ó, hát ez csodálatos. Most már elmetek a kicserbe, a jó terve a légem. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Thank you, Professor, but looking after plants isn't all that thrilling to me. I think you'll come to see that the fruit is well worth the labor. As we herbologists like to say, tend to your plants and they'll tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Bántottuk szegény, de most... Those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my pants. Meg ezt adattam, azt mondtam neki. Van valami új cucc? Nincs, ezt nem értem. 10/20, de... Na jó, srácok, akkor menjünk tovább. Nézzük a jó kis mission-t. Hogy megyünk több quest. Required level 4. És hányas level vagyok? Potion quest. Színnel. Most tudja, hogy elmegyek. Nézzük meg, mit tanulunk a pálytartanon. Csokolom. Ágiva. Jó, kiét az ajtó is. Shouldn't there be orders or someone from the ministry guarding the school after the... Black would never allow that. Yeah. Still a very pleasant hely. Na nézzük. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Annyira ügyes vagy a pályítatomból, szépen sem.
Irányba tekerem! Ez az! Na, teker. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of... Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. What was it again? I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hope. I simply need... I'll get you the Fruiper Feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fruit feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. A well-prepared witch. Revelio. Potion stations organized and free of clutter. Professor Sharp must have learned a lot during his time as an Auror. I wish he talked about it more. Here's the Fruiper Feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Ez így fogjuk lekraftolni. Király. Alakul ez. Éppen én itt kergettem, amikor mindig automatikusan teketem, mindegy. Ahogy mondjam, igen, ez Harry Potterben mindig problematikus volt szerintem, hogy van egy csomó dolog, amit csinálnak, miért? So why my friends are you doing that? Változtam ez a lámpámnak. Fehér színnek. Na. Ez, hogy nem bassza szét a szememet. Bocsánat. Na. Ez mire jó egyébként, hogy ez in a durable rocky skin. Oh. And now we add the mallow sweet. És hogy váltom? Aha. What's happening? Wait, it's not supposed to...
Szorulba váltottam ki. Dragon Dog! What happened? Well done, Gareth. Az a vicc, hogy What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. Revelio. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Adura's potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Quest, igen, Venus valóra. Azt még megtrekkelem, azokat megcsinálom, aztán szerintem megyek aludni. De a kicire jössz majd. My robes are going to reek from Gareth's inspiration for the rest of term. My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one from J. Pippin's. Bejlek is Handy resource indeed. De ez például zseniális a játékban, hogy reagál a cselekedetekre. Történik valami, és kurva jól lereagálja. Beszóltam a herbiológia, talán herbiológia. Herbiology. És ki ezt vajdi? Mindig körem. Whee! Ugye ez a poén már 50-szer nem üt akkorát, mint elsőre ütött. Revelio. Jézus. Dehogy nem. Incendio. Accio. I could spend all my dice. Revelio. Te lépcsőbe. Nem is az alahommarra varázslatot meg. These dry vines are one spark away from becoming kindling. Incendio! This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Jó, akkor iparót berakom a... Reparo. Nem reparózunk. Devil's snare.
seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. Oh. Incendium. Lumos. Nagyon szar védelembe. Accio. Seems the devil's snare was protecting a chest of some kind. Oj, baj van. Lumos. Incendio. Lumos. Vem aqui. Incendio. Lumos. Incendio. Lumos. I imagine a piece of that enormous venomous tentacula would be enough for Duncan to prove his bravery. Incendio. Lumos. Incendio. Lumos. Incendio. Lumos. Ez az érzés, hogy nagy szarból leszek még. Incendio. Lumos. Incendio. Lumos. Accio. Ja, csak ennyi. Jézus. Hát milyen ez a játék. Idén 3 játékot vártam, ezt, többet, de 3 játék van kiemelve, amivel játszani fogok biztos. Ez a LMV 2, meg a Stalker 2. És hát nem gondolom, hogy ezt vártam a legjobban, de hogy ez lesz a nagy kedvenc, szerintem erősen merek elfogadni. Have you found anything to prove my bravery yet? Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunking for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Thank you for all of your help. It looks I'm supposed to find the dragon fountain, the green background makes. Oh, ez még vissza van. For me. Na várj. Ja, de hogy ilyen volt. Revelio. Lumos. Ezt én most megcsináltam, vajon?
that Hufflepuff girl said in 1421. Revelio. Oh, that's class, that is. In trouble, are we? Been up to no good? Lumos. As much. Revelio. The second landmark from Arthur's treasure. Yeah, the treasure map. Revelio. So. Inventory. Az inventory-ra gondoltam. Arthur-szak, ezt akartam hozni. Szerintem ez a kép, és kéne ilyen szökőjük egyszerűség. Revelio. Revelio. Ja, ez van. Szerintem. Protego. Lumos. Revelio. De akkor mi a gírt hozott be, ezek a inventorit nyomok. Ez megvan. Kell a kép a havastályjal, a lefele néző sárkány, meg ez a pszichókútszerű szar. Ó, nekem is bejön, nekem is. És annyira szerintem szépen nyúlnak a játékhoz, hogy ez csodálatos. Revelio. Legalulra, szerintem ezer szebb. Hát itt lehet lejjebb menni. Revelio. Nem értem, hol lehet. Ez a... Ezt nincs voltam
mind typology myself. I'll take a All of my siblings have finished at Hogwarts. If you step in the wrong place and become engulfed in a stench, well, be it on your Köszi Sky, hogy itt voltál. Köszi. Jó szép álmot és jó pihenést. Hogy mondják, ezt meg is fáradok, mint az állat. Meg fog őrülni ezeket a nyomkereséseket, és elfutsz mellette 1000-szer. És kiderül valami kis szarnak a... Revelio. Mesőz. WC-be kell fűzni a fájtalokat. Még tudunk menni. De eddig. Hát ezt a térképkeresés mindjárt vagyok. Nincs akkor dögöljön. Zárva. Jó van. Hoppá. Azt van. Mindegy, így is jó. Quest. Még ezt meccsem, aztán szerintem én is elköszönök. The girl from... Menjünk bárnőket! Aztán elég a mai napnak vége is akkor. És akkor második napomat lezártam. Hoppá, hát én is ki akarok menni a falon, jól van. Ja, kezd érdekes lenni a dolog. Nyerd, mi már arra itt tesz fel. Lumos. Oh. Belém gyűsz. Hát mindjárt megkapod az Adavakadeveret. Mit képzelsz magadról? Aki persze, hogy készül. Azért mennyit kellett metezni, hogy ilyeneket kaptam. Úgy másta van. Hát akkor lehet, hogy a Choices félre fogja érteni egész a pitvárt. Bocsi. Bocs a szívem egyetlen királynője. I really have made a mess of things. Nem veled akarok beszélni, bázd, én ide jöttem. It's a relief to finally have an answer as to why that portrait was empty. Ja, kisvalútól. Anyját, és végeztettem. Mi a fasz? Mi faszával kell ezzel nem találkozni? Roxfort. Mi fasz? Hol van Roxfort? Hát láttam Hogsmeade mellé. Adja békén. Ez Hogsmeade. Ez mi? Hát értem én, hogy gőzgép, de ez így érdekes lesz ez a Hogsfield. Lumos. Revelio.
Nem tudom szeretni, hogyha is sárgálik. Lumos. Na mindegy. Jézus. Tőletek a gombákat, hogy nem tudom, milyen szedek, de semmi a legkezdő. Kicsit olyan, mint Evilben a gomba, amit szedni kell. Van. És minden tereptárgyat, nincs ilyen, hogy láthatatlan fal. Jövök, baby! Mondjuk itt át tudok lenni. Nincs ilyen, hogy láthatatlan fal. Lehet, hogy lesz, biztos van. Most levágom az utat. Milyen gyönyörű ez a játék. Istenem. Jó, elmegyünk Roxfortbe. Megfektetjük a nőt, aztán elköszönök mára. Elkezdek zöldségeket beszélni és kékségeket halucinálni. Elnézést. Pár principet csinálni erről a játékban. Gyönyörű. Szerintem gyönyörű ez a játék. It's like a place right out of a storybook. It is good to see you, my friend. Hát igen, addig láttál rá 4 órát. Mely napot itt játékidőben. Semmi. Még a bevezető. Jó, hát 7 órából, ugye én 6-kor kezdtem, 7-kor indult a játék, akkor még egy fél órát csomagolt. Abból egy másfél-két órát, tehát egy 5 órát tudok. Tudom, szóltál már, csak beszéltünk. Hello, Natty. How are you? I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it, and I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. Holnap veszed meg, akkor viszont azt 10 eurót sajnáld, és a Deluxe Edition venni, mert akkor tudsz vele játszani. Hogyha nem a Deluxe-ot veszed, akkor csak 10-én. Elkezdve vele játszani, valószínűleg ugyanúgy este 7-kor. Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here?
beseech you for some assistance? Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid. Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the dock. It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. Akkor most el kéne menteni. Settings-be talán. Save game. Itt 5 óra. És akkor keresünk valakit, akit ő lehet raidölni. Raid. Nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki itt volt, remélem élveztétek, nekem nagyon tetszett ez a játék, rengeteget adott, és menjünk át Alvinhoz, aki Hunt showdownozik. Köszönöm szépen mindenkinek, hogy itt voltatok, valószínűleg holnap este folytatjuk, hétvégén biztos jövök. Sziasztok, legyetek jók, ha tudtok.